Na re! Whatever it is you need, I shall gladly oblige. Saurians there! One of us has been poisoned! I shan't allow any further harm to come to you. Here, an enchantment of cold to freeze our bones. Gyere! Szia Lajos, kösz! Over so soon? Why? We seem to have come through unscathed. We mustn't allow ourselves to... There ought not to be water here. I have an ill feeling about this. You keep and I take the rest. Hope you weren't expecting mercy. Megoldódott? Persze, újraindítottam a gépet, azt annyi történt. Érdekes. Érdekes, hogy nem tudom miért kell újraindítani hozzá. Elrontod, de hogy rontod el? Nem. Én köszönöm szépen a támogatást. Nem, az az érdekes, amit Gabe írt, hogy technika ördöge, semmit nem állítottam, újraindítottam a laptopot, amiről streamelek, és újraindítás után meg minden hang jó. Nem értem, hogy amúgy miért nem volt jó, szóval ezek tök érdekes dolgok. Tényleg semmit nem állítottam amúgy. Újraindítottam csak a gépet, és jó lett. De inkább azt mondom, hogy a Windowsnak a szarsága lehet. Összekeverednek a hangok. Ez biztos, hogy Windows hiba. We have but to follow. Poison is a nasty infection. Jó, minden srácok, újraindítottam, az kész, hát igazából most olyan mindegy, mert 2 perc újraindítani az egészet. Na szóval üdv mindenkinek ismét, és kösz szépen Grievous még egyszer a $10 donétet. Majd azt fogom csinálni legközelebb, mikor befejezem a streamet, hogy nem csak alvózem módba rakom a laptopot, hanem szerintem kikapcsolom, mert lehet az a baja. Szerintem a Windows meghűl az alvózem módba. Valószínűleg az lesz a baj. Majd is kipróbálom azt is. Mi szerint a mesterséges intelligencia 100 éven belül átveszi a föld felett a hatalmat. Engem addigra már elszórnak valahova, úgyhogy igazából nem érint. Hadd vegye. Majd leküzdik a mostani generációsok. Nekünk azzal már nem kell foglalkozni szerencsére. Vegye bátran. Legyen így. Figyelj, ami történik a jövőben, az az embernek a hibája lesz, szóval most nem fogom azt mondani, hogy sajnálom, hogy ez lesz. Nem sajnálom azért, mert ezt mi okozzuk emberek. Ez ahova tart az egész. Azt szokták mondani, hogy mindenki megfőzi azt, vagy megeszi azt, amit megfőzött, és ez tényleg így van. Ez ugyanúgy ránk is igaz, hogyha hibázunk, akkor éljük a következményekkel. Én is élek a hibáim következményeivel, más is. Aztán ennyi. Összességében, ahogy nézed, ami van gazdaságilag, meg üzletpolitika, meg mindenben, igazából nem is ártana az emberiségnek egyébként egy reset gomb. Egy nagy reset gomb, mert
Tönkre megy a bolygó. Nem áll jól szerintem maga a bolygó. Se. De azt, amit ugye az utolsó egy évszázadban végig úgymond elcsesztek az emberek, azt nem is lehet már helyre, visszafordíthatatlan. Sajnos. Vírusok, környezet dolgok, stb. És még ezen kívül háborúzunk. Hát ott kezdődött az egész. A háború az meg a kisebbik. Hogy ugye, ha megnézed, az ilyen megnézel minden terményt, az állatokat, a hús, a gabonafélék, a gyümölcsfák, a tojás, minden mesterségesen módosítva lett, genetikusan módosították laborba ezeket. Ugye egyrészt azért, hogy gyorsabb növekedést érjenek el, ugye üzletileg pénzügyi szempontból csinálták, másrészt meg ugye azért, hogy gyorsabban tudjanak élelmiszer termelni, mivel túl nagy a népesség a Földön. Persze idézőjeles, mert ez inkább a pénzről szól. És ha megnézed, amikor gyerek voltál, akkor a gyümölcsfák mennyire voltak termékenyek és mennyire bírták az időjárás viszontagságait, meg most mennyire bírják. Megnézted, hogy mondjuk egy tyúk átlagosan meddig tolt tojást, és most meg meddig, meg hogy a húsnak milyen volt a tápértéke, szóval olyan szinten bele lett mindenbe nyúlva, genetikailag módosítva, meg minden, hogy egyszerűen nem csodálkozok, hogy oda jut a Föld, ahova jut. A természetes dolgok ugye mindent igazából átraktak mesterségesre, és hát azért is omlik össze minden egyszerűen, mert nem ez a módja. Ezért is belenyúltak valahogy ebbe az időjárás történetben, mert azért van szétcsúszva az időjárás is évek óta. Meg hát nyilván a rengeteg jármű, autó, gyárak, mit tudom én, ózonréteg problémák vannak. Ezeket nem tudod helyrehozni. Nincs rá megoldás. Azért, mert a természetes ökológiai egyensúlyt azt ugye felborította az emberi faj a hülyeségével. Túltermelés, többlettermelés, ugye, tömeggyártások. Most ez olyan, hogy mit tudom én, készül az Audi gyárba, mit tudom én, évente hány ezer Audi, kinek, minek, hova adják el, kinek van rá szüksége, szóval érted mi a baj? Hogy... és ugye az mind nyersanyag, és ez csak egy gyára, sok millió gyárból. Végtelen mennyiségben bányásszák a földből a fémeket, a ritka fémeket, nemes fémeket. A fát, ugye erdőket. Egyszerűen olyan szinten fel van borítva a föld ökológiai szisztémája, hogy ezt mondom helyrehozhatatlan egy idő után. Egy idő után meg, hogyha most ugye több opció van. Hogyha van olyan funkció, hogy a föld is, mint ahogy az élet is talál módot arra, hogy önregenerálódjon, akkor ahhoz a föld el fogja pusztítani a jelenlegi állapotot egyszer, idővel. Nem most, egyszer. Nem lehet, hogy több száz év múlva, de egyszer. És akkor lehet, hogy lesz egy reset. Ezeket én most csak találgatom. Ugye nyilván ezt most nem tudatosan mondom, ez csak találgatás. Ez ugyanaz, mint hogy az ember is megsérül, mit tudom én, eltörik a lába, akkor ugye létrejön önregenerálódás és felgyógyulsz, hogyha pihensz. A szervezet regenerálja magát. A föld is fogja majd egy idő után ezt. És hát az azzal fog járni, hogy milliárdok fognak odaveszni, vagy lehet, hogy mindenki ki tudja. De ez, mondom, ez annak köszönhető, hogy az ember belenyúlt mindenbe. Jelenleg, ami van a földön, és ez nem jó.
Sikertelen utitás. De, ó, gyerekek, ezt a részt. Na jó, mindegy. Most meghalt az ember, vagy most mi van? Mondjuk igazából az úgy se quest, csak ilyen quest. Na most gyorsan bejövök ide. Akarok nézni valamit. Oi! Keep out! Nem, egy részben egyébként az ilyen gazdag multimilliárdosoknak is köszönhető az, ahol tartunk, mert nem bírtak mit kezdeni magukkal sok pénzükkel, azt olyan dolgokat csináltak, ami ugye ez a uralkodni akarás mások felett, meg a többi. Azért onnan nem kell meglepődni rajta, hogy mi lesz majd egyszer. Do come again? Not buying? That's just as well. Better to be selective than wasteful. Browsing was enough to scratch the itch in my case. What should I get up to today? So, you seek to enter Batam. Go on through. Got to find myself a patron with every pocket. What is true peace? Na, azt mondja, hogy ide kéne mennem valahova erre a részre. I would have preferred not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the challenge. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. Kísérgetős küldetések. Mondjuk azok nem rendes küldetések, de nem a legjobbak, mert mert állandóan elakadnak ezek a NPC-k. Hát itt látszik is, hogy igazából ide be se rakja őket.
Ja, így van, ide be se rakja őket, úgyhogy azok tényleg ilyen ismétlődő eventek. Úgyhogy nem is kell komolyan venni azokat. Na és akkor nekem ezen az úton kellene felbaktatnom, elvileg. Itt. While in another world, I happened upon a treasure chest rather close by here. Perhaps I can show you the way. I shan't allow any further harm to come to you. Let my magic imbue your weapon with the fluid of the elements. A battle avoided is a battle won, I suppose. Let us defer to the original. Suppose 'tis so. Feast your eyes on this. Ezt bejártuk, ugye? Sziklás esedékjelző meg volt. Oké, fasza. Ahogy a Kingsman filmet láttam, mind a kettőt, azok jók. Alapjáraton is jók. It isn't much of an adventure if all we do is make camp. It is enough to make camp only when the need arises. Azok jó kis filmek voltak, szerintem. Hoppácska, oda néz. És van egy barlang, ebben nem voltam még. Nagyszerű. On my way. Here, an enchantment of cold to freeze our foes. A szigorú. I ought to find a new weapon. What is the matter with you? We are under attack. Tis our first time setting foot in this place, but I trust we'll muddle through. Itt voltak páran. Keep stout but hot and clear of mind. Timurg farka, ez mit tud? Van bent a questem valahol. Ah, I'll take that. We might find a use for it. Poison is most unpleasant, as you shall soon discover.
Ezt nem hiszem el. I'm grateful to you, Arisen. You are in need of healing. Allow me. Wait a moment. If we mastered that attack, we would be invincible. What is the meaning of this? Oh, Methinks I know where that individual is to be found. I know where that person can be found, Master. This way. One more push on to bring it down. Strike fast and true, and our glory shall fall. Let my magic guard you immensely. Hope you weren't expecting mercy. No, the prison has been poisoned. oké, hát ez nem volt nehéz. Úgyhogy itt a nap alig látok. Right, just follow me. Legalább itt találtam ilyen bestiát. Alapanyagnak jó volt ez. You'll never reach our destination if you continue in that direction, Master. But I suppose I can guide us there later. 'Tis not for us to gainsay the Arisen's judgment. We must go where we are bid. Éles látás gyűrűje, ez mit ad? Fokozza a mágiát, oké. Ilyenből már van 3. Skeleton, Master! Not bad. Plenty more where that came from. Well said. These fiends will resurrect so long as their skulls remain intact. Kifogyott a lámpás, várjatok. Ez nem tesz jót. A lámpám, itt van-e? Nincs olajam. Dehogy nincs, várjatok, olyan nincs, hogy nincs. Nem mondod. Fear not! I shall gladly smash every last one. A fell poison is working its evil effects upon the Arisen. Lejövök lámpa nélkül is.
Rohadt lics. Hogy nem, már kimegy a dungeonba. One of us has been poisoned. Let my magic conceal your weapon from the fury of the elements. Hát aztán látszik, hogy ilyen ranged mob. Ezzel nagyon más nem lehet kezdeni. Mondjuk sebzésem az van rajta azért. Dobott izét, nem mondod. Viszont dobott valami köpenyt. Ez mit tud? Hoppá! Biankának való köpenye. Ráadásul nem is rossz. Hát, nem jó. De rossz se jó. Átlagos. To the chest. I shall take a look inside. Monster seems to have dropped something. Azt hittem, hogy fog dobni fekete kristályt, de nem dobott. Our adventure continues. Come, we've much to be getting on with. Shall we get underway? Na kérem, mehetünk tovább. This is generally used as a material. Different combinations of materials result in different creations. Valahol elvileg itt van a küldetés. Bent szerintem a hegyek között. Ha itt lesz-e? Van, megvan.
I seem to recall there being a treasure chest in this area when I explored it in a... There you are. I was wondering when you'd show. Now, are you ready to aid me in sketching that griffin? Remember, you'll need to draw the fight out as long as you can. Marvelous. Up we go then. Jó. Kell nekem egy olyan, hogy ez. Felszereljük, és akkor Brandy's Head. Jó, ez az. Medúzának a feje. We ought to follow close behind. Már félig el van rohadva. Most ez komoly? Ennyi volt. Ja, mert csak, aha. Remek. I shan't allow any further harm to come. Here, an enchantment of cold to freeze our bones. Oké, kicsit most várni kell vele, hadd rajzoljon. Le tudja rajzolni. I suppose that will have to do. Sikerült? I'll have to use my imagination for the finer details up here. But it should turn out well, all the same. Jó. Elvileg sikerült neki. Nem mertem tovább ütni, mert mondom, meghal, akkor az se lesz jó. Ja, ez volt a Griffnek a fészke, úgy látszik. Oké, és akkor most vissza kell megint menni a városba, mi? Vissza hát. Ja, nem baj, menjünk vissza a városba. You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you put what I find to good use. Let us see what you're made of. I knew you would prevail, Master. Let my magics grant you an elemental ring. You have my protection.
Ha, beszarok. Elcseszett egy helyek vannak. Erre mi van? Our party is well balanced. I can see no weaknesses that might be exploited. Capable comrades are a boon indeed. It is as you say. Hát ez mi? Ki Can ez? it be you are lost, Arisen One? The path to the dragon has many turns, but I can illuminate the way ahead if you so desire. You will find the path you ought to follow inscribed herein. Mereszkedj, hol jó a műhely? Következő mérföldkőz. Would you know the fate of another? This meeting shall... Trickster! Itt lehetett feloldani a Trickster, király. Mehetünk tovább. Mindennek megvan a helye. Red wolves are out for our blood. Hold fast, Arisen! I shan't let you fall! Ez komoly. Risen is in your charge. We've got them on the run! See no merit in putting down such ravens. You'll not live to regret this! I sustain is yours to wield. Na végre. A Trickster. The fire must be put out ere our comrade burns. Ó, itt egy sárkány. Bevágom a hasikádat. Mondtam. Dőlj el, vagy úgy. Ja, Istenem, de zömök vagy öreg. I know not what to say. My curative magic's at your disposal. Wait a moment.
azok kellettek ide amúgy. Akartam őket kérni. Leszállni, na végre. Ideje volt már. Aztán még itt köpköd. Easy. Viszont most már tudok talán csinálni olajat. Nem biztos, de lehet, hogy mégse. Nem tudok bazzeg csinálni. Fasza.
Let my magic grant you an elemental boost. I shan't allow any further harm to come to you. Avoid flame at any cost, Arisen. You have been doused in oil. Bazd meg. We ought to heal ourselves while we the charm. You've a knack for drawing the enemy. Of course. Follow me. We would be ill-advised to proceed without light. Hát itt látni fény nélkül is. Ó, király. Ebből hátra tudok csinálni. Nem tudok. That was well fought. There's no one standing who might say otherwise. No doubt this triumph will spur us into the next. Orákulum fátyol, az meg mi? Ó, ez mágusnak való cucc. Várjál, ez chest, vagy... Ja nem, ez fejvédő. De érdekesen néz ez ki. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. I sustain yours to you. Well fought, Arisen. Keep on like that. That is enough. A resounding success. Okay. No! The Arisen has been poisoned! You would have us press on without delay? By your will, Arisen. While in another world, I happened upon a treasure chest. Rather close by here. Perhaps I could show you the way.
have my protection. Let my magic be a weapon of the fury of the elements. Várjál, már jól láttam, hogy itt van még egy sárkány. Csak nem tudok oda felmenni. Nem sárkány, óriás. The fell poison is working its ill effects upon the Arisen. A flawless execution. Would that we might always be so in step, eh? Ja, és akkor erre. Elég sok fel lehet menni itt is, basszus kulcs. We'll need a spot to place our feet, and I'm not seeing one. Master, I believe I could be of aid here. Might I be of assistance? Ez a baj, hogy nem hiszem, hogy át lehet ugrani, sőt biztos, hogy nem lehet átugrani oda. Bár azt nem tudom. Are we leaving already? Bother. I was just getting warmed up. Elvileg át kéne tudjak menni, azt mégse. Fura ez a térkép. Here, an enchanted cold to freeze our foes. What most effective? Over here!
Ezzel a poisonnal a tököm tele van egyébként, de nem lehet leszedni. Normálisan. Am I expected to pick that up? I must. Oké, na, minden fasza. Jó, és akkor erre kéne mennünk balra a város irányába, ja. This is clearly designed to carry us somewhere. It could prove useful. Takarodjál már! Not like a curative to kill one with vim. Let my magic strike you in the most impressive, Master. I dare say, the Risen could have defeated this lot without us. Astounding success. Materials, eh? I shan't deny, they have their uses. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. It's the mark of a champion to prevail with weapon sheath. We prevailed by the skin of our teeth. Aha, na, végre. Ez mi a szar? A bohóc képű modellre. Istenem. De fárasztó vagy te is. Ice's sting is yours to wield.
but Az ember azt mondja, hogy itt van bar. Paul's Empress has clearly earned the love and respect of her subjects. Methinks it comes of their mutual devotion. Her Majesty offers up a prayer. Pray, make for the jail. Here at last. Clark means to unveil the sculpture before a select audience. He asked me to extend an invitation to you as well. I will await you at his estate in Vernworth's Nagyon jó. Vegyünk részt. Lelepezésen a Clark birtokon, és az hol van? Clark birtok, ne bassz. Az hol van az? Valószínűleg itt lesz fent, aha. Oh, there is to be an unveiling. I'm curious to see how the sculpture turned out. Shall we attend, Master? I can guide you there if you wish. What'll it be? Na várjunk csak, nem stimmel ez nekem. Clark birtok. Ez komoly. Nem. Vissza kéne mennünk a izébe, de oda most nem megyek vissza. Nézem, hogy áll ez a küldetés, hát ha. Törpés. Nincsen teleportkő ebben a rohadt városba. Looking for aught in particular? If I'm to put spread on the table. Wonder if there's any. Look around if you can, but be sure to buy aught. What was it I had to do? I've never seen this sort of craftsmanship. Na, végre. How'd they work? Hi there, Arisen. Forgive me, but I've made nary a lick of... The blade's make is as intricate as 'tis beautiful. Suppose that's why these... If I only knew how to create this pattern on the steel, mayhap the rest had come easier. What are you jabbering about now? Oh, You're looking at the work of a blaze hammer. 'Tis a process scarce employed, but one befitting the prestige of a... Honestly, girl, you're no apprentice of mine if you can't figure out aught as simple as that. Sorry, Brocker. Must have slipped my mind. But if these patterns were the work of a Blaze hammer. Mayhap that's what it'd take to fix the blade. If you've not heard the term, 'tis where you heat your hammer to extreme temperatures by dipping it in magma. 'Tis hardly e'er used since the hammers like to cool afore you can forge aught with it. Brocker's explained the process to me, but I wonder if that's enough. It seems to will take a rather complex process to restore the sword, but I've no doubt that Sir Sarah's Megtanultunk egy különleges kovás technikát. I suppose 'tis so. Az addig rendben van, várjál, és akkor most ellenőriz Sarah haladását.
Knowing that the pattern's on the sword, suppose I'll sleep on it. Mayhap the answer will come to me on the morrow. Jó, úgy látszik, hogy megint várni kell. How could that work? Ah, but it's what she does next that really counts. Jó, addig megint egy másik küldetés kell. Igazából visszamegyek akkor a nagyvárosba a szekérrel, majd feljövök ide újra. Jobb ötletem. Mégse. Fosztott ösvényen kívül. Ó, várjunk csak. So there is to be an unveiling. Van itt még egy küldi. I'm curious to see how the sculpture turned out. Shall we attend, Master? I can guide you there if you wish. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Most azt keresem, mert itt valaki felajánlott nekem egy lakást, csak nem tudom, hogy az melyik volt. Pray, make for the jail and speak with Hugo. Wonder if there's any easy work to be had. Right, just Ó, follow me. várjunk csak. Mi ez a hely? Well met, Sir Arisen. Let us dispense with pleasantries and cut to the heart of the matter. Some days ago, a fiend attacked Empress Nadinia during her supplication. Her Majesty was unharmed, but the would-be assassin fled, gifting me a wounded arm in the process. He may seek to strike again. Yet I fear I am not fit to guard the Empress as I Megtaláltak a am. császárnőjüket. And so I turn to you, Sir Arisen. Will you catch this villain in my stead? My deepest thanks. Her Majesty will next begin her supplications in Flamebearer Palace. I would use this opportunity to... Empress Nadinia's life is in your hands. Oké, ez milyen küldi? Időre megy? Nem megy időre. Jó, ezt megcsinálom majd. Sőt, kezdünk ezzel. Do you know how long you'll be? I only ask so that I might adopt the most effective stance to recuperate my strength. De jó néz ki ez a hely. I've got to focus. My shift's only just begun. May the season find no nourishment in you. There are people around. The pursuit of betterment is an endless journey. Reggel menj a lánghordozó palotába. Reggel? Oké. Lehet, hogy várnom kéne. Follow me then, unless you doubt my sense of direction. Ox carts make for relatively safer travel. One hopes these carts offer comfort commensurate to their costs. Some other time, mate.
We're not allowed to talk during mission. Azt keresem, hogy ki volt, aki felajánlotta a lakást. Talán ez. Mind? Nem. A customer then. That changes things. Picit néha nehézkes megtalálni itt a dolgokat. Let's have a look then. Ez volt az a fogadó, ahol megtámadtak. Aha. Why question the meaning? So keen to talk with me. Pray, be at ease, sir. Life in this country can be hard to bear, but I won't. The world's changing. Not sure how much longer I can keep the We must rest, though the sun is still up. Now we've the vim to tackle the day ahead. Off we go then. Shall we get underway? Lupin köppeny, mi a szar ez? Na, mehetünk a küldére, reggel van. Have no fear, Master. I'll fare all right without you for a little while. I suppose. And who? Sir Arisen, Sir Ermhild, 'tis my pleasure to present to you the good Arisen, come to aid us in apprehending the brigand who— Well met. Your assistance is most welcome. Without our Empress to guide us, Batal has no future. Her Majesty cannot be allowed— Indeed. We are well glad of your aid. May it prove— Ere Her Majesty's supplications begin, I shall give you a description of our target. Pray, we would, however, prefer that this affair be kept quiet. Be not reckless in your decision, lest you apprehend the innocent. Empress Nadinia shall commence her prayers any moment now. I would ask that you safeguard her with your life, should it come to that. O lambent flame, we offer thee these words of prayer on behalf of our people. Fogjátok el a merénylőt. Oké, ide állok a közelébe a császárnőnek, aztán megpróbálom úgy csinálni, ne halljon meg. We ask that all be spared the horrors of the fell dragon. We ask that Batal may e'er prosper. And we ask that a day may come when Beastren, human, És ki a merénylő, ugye? and every other noble race that walks our world may live in harmony with one another. Hűha! Keressétek maga azt az embert, akire élik a gazember leírása, és jusítsátok meg. Hát ja, csak kire élik a leírás.
Sir Arisen, Her Majesty's supplications are nearing their end. Have you located the rogue? Hogy találtam volna meg? Good day to you. Aye, I'm well enough. I've got nothing for ye. Is there aught you require? All's lost. So that's our brigand, eh? Hold fast to your captive, Sir Arisen. Minden elveszett, véletlen jót kaptam el. No! Your Majesty, how could this have happened? Ez érdekes lesz ez a küldetés, mert nem is értem, szóval, hogy mi a személy leírás, ugye itt ez a kérdés. Crash report, oké. Okay. Szia Balázs! Na most mi van? Rendszerinformáció? Hallod, nekem ne gyűjtsön már rendszerinformációt a játék. Hát mi közük van a rendszeremhez? Eszem megáll ettől a kémkedéstől egyébként. Na jó, hát ezt nem kell nekem ilyet, nem kell reportolni. Cancel. Játszani akarok. Game szoftver fejlesztése helyett jobban meg kell csinálni a játékokat, és akkor nem lenne crash. Ugye? Szerintem se. Nézd, nem hiszem el, ezek egy crash reportot nem lehet lekenszelezni. Öreg. Hát hihetetlen amúgy. Komolyan. Előbb az adataid, azt mehet a játék. Aha. Aztán meglepődnek, amikor véletlen átszokok majd először életembe a dark webre. Aztán szerzek izét. Mi az a torrent, amit használnak? Nem, Force, vagy mi a fasz az? Encore. Hú, te. Na, hát mi a leírás, szóval... Sir Arisen, have you located the rogue? Találtam meg az ember. Seize the rogue the moment you... De honnan kapjam el? Most komolyan. Nem lehet, hogy ez az? Watch over me. Deliver me from harm. So that's our brigand, eh? Hold... No! Your Majesty, how could this... De gyerekek! Ott fent kaptam el a nő ezt a NPC-t, és akkor meg beadja a videót. Ez lehet, hogy le lenne skriptelve és fixen meghal, vagy mi? Jaj, nem már, ezt a crash-t hagyjuk már, hallod? Hát a baj, egyébként ebbe a Dragon Dogma 2-be egyedül ezt a mentésrendszert kellene teljesen
eltörölni és kicserélni egy normálisra, mert nem kéne kilépegetni amúgy. Én szerintem azt meg lenne oldva a probléma, mert az a baj, hogy ezzel van a gond. A játék nem stabil, ez miatt a mentésrendszer miatt, ami van. Abszolút. A mentes rendszer miatt, mivel egy gurigat taknyot nem ér, arra kényszerülsz, hogy Alt F4-jel zárogass be a játékot. De az a bajom, hogy ennyit ír a quest, hogy leestem a vízbe, és mindig egy hegyoldalba rakott vissza, szóval vissza kellett menni a pihenésig, pár óra elment. Tehát igen, nem jó, de szídják, nagyon sokan olvasgattam fórumot, mindenki gyűlölik ezt a mentésrendszert, ami játékban van. Mindenki szídja, mint a bokrot. De nem is jó, hát nem normális így ez. Na, nézzük csak, azt mondja, keressetek meg azt az embert, akire élik a gazember leírása, és hiúsítsd meg aljas tervét. A férfi állítólag a hátra kötött hajjal és egy sebesült jobb karral ő felsége ellen. Hátra kötött hajjal és sebesült jobb kar. Sir Arisen, Her Majesty's supplicant, have you located the rogue? Hátra kötött haj, sebesült jobb kar. És férfi. Na, itt például van egy hátrakötött haj. Sebesült jobb kar. Ez is annak néz ki. Who are ye supposed to be? Fine. Are they onto me? Ah, shot it! Apprehend him at once. That man there is the assassin. Ez lesz az, na jó, végre. Nicely done, Sir Arisen. Let us inform Sir Ermhild of what has transpired. Nem voltam elég figyelmes. Ez előfordul. Your Majesty, full glad am I to see you unharmed. The brigand has been captured. The chaos of the past few days ought to be... We owe this outcome to you, Sir Arisen. You cannot know the depth... Ah, yes, of course. Batal is in your debt. The same is true of you, Sir Manella. De szép macska Your vagy. efforts were most admirable. Now that a measure of peace is returned to us, however, you ought to devote yourself to convalescence for a time. You may. The curative hot springs on Volcanic Island are said to be wondrous for healing. Very well, my lady. I shall leave presently, and return when I am... Grateful are we for your most valiant efforts, Sir Arisen. Megmentettük a császárné életét. Ez már eredmény, uraim. És hölgyeim, meg mindenki. Oké, következő küldetésem. Hugonak most nagyobb szüksége van. Jó, megcsináljuk ezt a hugósat. Ugye ez a kígyó nemzetes, vagy nem kígyó nemzet, nem tudom mi a nevük. Ez a rabló csoport. Good to see you, Master. Follow me then, unless... Várjunk csak, most jött eszembe, hogy elvileg küldetés, történelem, állapot, aha, ez lesz az Itt meg tudom keresni szerintem azt. Összes szereplőről leírás brutál.
doubt my sense of direction. Itt van kint a börtön. Gathering materials makes for dull work indeed. The Tar's Empress has clearly earned the love and respect of her subjects. So you're the one Benjamin sent to get the whelp to talk. Így van. Well, go on then. Don't dawdle, and I'll thank you not to distract the jailer. Have no fear, Master. I'll fare all right without you for a little while. Beszélek a It is fogója. not our place to hurry the Arisen. What are you here for, huh? Come to give me your pity? Or just have a or not suffer either? Piss off. Ort's got the whelp's tongue as per usual. I would have thought he'd be glad to start spilling secrets. The leader of the coral snakes left him for dead, didn't he? Not sure what's keeping him quiet, but 'twould only be to his benefit were he to tell us. Oi, enough talk. You've a prisoner to watch. Yes, sir. Apologies, sir. Just piss off. Na, el kéne vele beszélgetni. Lementem, azt megpróbálok bemenni a ketrecbe. Hát ha. Na. I ain't interested in talking. Nem adja be az interakciót a ketrecre, mert itt áll a gyerek. I'm such a fool. Why couldn't I see it? My parents were killed by brigands. And I've no doubt I'd have followed them to an early grave if Lanzo hadn't taken me in. Ugye csak többször kell megszólítani. He made me a part of the coral snakes. Gave me a home, a life. I wanted to repay him however I could. So I did what he told me. I know it ain't right to steal, but I thought I could use all that gold I filched to help someone, like Lanzo did for me. I didn't take it for myself, it was for the poor. I wanted to give people a chance to choose a better path in life. That's why I did the things I did. Understand? And I don't believe for a moment that Lanzo... Nem is kell kérdezni tőle, elmond mindent ő. Twas all an act. So if you're waiting for me to talk, cuz, don't hold your breath. That's why I did the things I did. Understand? And I don't believe for a moment that Lanzo meant what he said to me in the hideout. 'Twas all an act. So if you're... That's why I did, and I don't believe for a moment that Hát ez egy kicsit nehézkes lesz, na várjatok, a küldetés az mit akar? Úrnak most nagyon szükség van útmutatásra, mint valaha talán. Tanácsot. Igen. Milyen úton kellene járnia, és hogy adjak neki tanácsot, hogyha nem hajlandó beszélgetni? Csak kérdezem. Ó, fasz a börtön, másik oldal az ilyen leesős. Ó, baszki, az a baj, nem megy hátrább. You want a way to release the whelp sooner? Do you realize what you're asking? Well, there might be a way, only you didn't hear it from me. I've not the authority to promise such a favor, but that doesn't mean no one does. The head jailer, for instance. I reckon he could get the lad his freedom, if you made it worth his while. Főgondnok, oké. És ki a főgondnok? Ő az, nem? What can I do for you? Oh, you want the bandit whelp released, do you? I suppose I could. Being head jailer has its privileges. I could accommodate such a request if I were so inclined.
Of course, you'd need to prove your integrity first. I can't go around unlocking cells for just anyone. 1000 arany. Tette. You've made your case well. I'll see to it that the Korruptság request itt is for the lad's megvan. release is put through. But you might have to be patient. One cannot rush these things. That's why I did the things I did, and I Jó. don't believe for a Meg kell vennünk, moment meg kiengedik a kölköt szerintem. Kérdés, hogy ez meddig fog tartani. I reckon the head jailer could get the lad his freedom. Just remember, you had no... Várjál, most a főgondnok az Cannot hol van? accompany you there, master, but fear not. You'll find us here when you return. Ja, itt van-e? Bejött az irodába. Everyone's as tired as I am. No, there's no need to fret. Idő, nincs időm. Várni kell, csak nem tudom mennyit, az a baj, ezt kiírhatták volna. Ez itt milyen ház? That I knew more of this world's structure. All seems well here. Oké, mi ez a rohadt nagy hely? Mayhap I'll come here when I have a day to myself. We need this experiment to succeed at all costs. Ajha. Sárkánycsont. Can't say I have any tidings to share. I'd sooner stay out of that. This range nearer than here they dared before. There's been word of a curious... Indeed, the beast turned a group of soldiers to stone with but a glance. Or, as it so happens, I once read about the account held that even when the monster was slain, its pet a curse that not even death may erase. Find more manuscript. I shall suffer none to disturb you. Hű, bazzeg. Ó, fekete kristály zsír. Ugh.
What are ye doing here? Come to laugh at me, have ye? Suppose it must make ye feel a hero, seeing the man ye caught yourself sitting behind bar. But ye ain't fool enough to think the Empress is safe now I'm in here, are ye? Micsoda? Go on then, and don't come back. What's this? Come for another laugh, have you? 5000-et minek tudok neki adni? Coin's a fine thing. Even in a place like this, it's got its uses. Reckon ye must be touched in the head, giving coin to a would-be murderer just to hear his story. Still, suppose I'm no longer a part of this, so I'll tell ye a little something as thanks for your Hoppá, generosity. információt ad. I got this job by way of the coral snakes. I only Korallkígyókon keresztül kaptam melót. If you want to know who hired them in the first place, you're best off asking a snake. Lucky for ye, there's one right here in the jail. Na hát ez az azért mindent elmond. Gyere csak ide, kis barátom. Ha csak ennek meg ki kell innen jönnie, gondolom. A francba. Oké, figyelni kell ezekre akkor. I reckon the head jailer. Just remember, you were. Meg kell várnunk, amíg kiengedik a gyereket. És még vége, akkor merényletnek, úgy látszik. I wasn't worried for a moment. Wherever you go, we pawns will always find you, Arisen. Do take care not to stray so far next time. Próbálom megkeresni azt, aki árulja a házat. Sőt, az a baj, nézem a netem, mert belefutottam egyszer, csak nem emlékszek, hogy hol állt. Na, nekem azt mondja, a Battle House kell. Batálba is két hát van, az egyik 30 000, a másik meg 300 000. Az szép, bazd meg. Na, meg is van. Azt mondja, hogy elméletileg ez lesz ez a kecó itt. Ritka könyvek standja, ide kell mennem. Say, fancy a spot of color to... Főleg itt árulta a házat valaki, mindjárt megkeresem. Go on, have a look. Many thanks. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. Browsing was enough to scratch the itch, in my case. I've been seeing an odd once.
I espied it around dawn and followed it. 'Twasn't the sort of cart built to carry goods. Tell is it passes through that strange gate and makes for Volcanic Island. But what for? And just what is it carrying? I've just had a thought. Well met. I thank you for your patronage. Elvileg ez a ház, amit lehet venni. Aha, ez lesz az szerintem. Ah, well met. You'll be glad to hear we've succeeded in capturing another of the coral snakes. Fortunately for us, this one started talking the moment a bargain of acquittal was mentioned. Mayhap through speaking with him, we might discern some means of loosening Hugo's tongue. Várjál már, elfogtak még egy izét. Vissza kéne mennem mindjárt. Ez a... Elvileg valami Andrea nevezetű árulja ezt a házat. Várjál, nem, Andrea 300 házat árulja. Come to think of it, was there not another task we were to see to somewhere nearby? We'll make our way there in time. As to whether 'twill be sooner or later, that is for the Arisen to decide. Yeah? What is... Dreams are free, I say. A place for everyone and everyone in their place. Well met, sir. Valami csukjás izéje, szőrmúk. What do you want? Hol a szarba lehet? Várjunk, csak azt mondja, hogy... Ő az elvileg. Who might you be? Nem, ez Corina. The lambent flame and Empress Nadinia. 'Tis kind of Her Majesty, but I... Bőrjára ott nehéz megtalálni mindenkit ebbe a játékba. The world's changing. Not sure how much... A good sleep will ensure we are prepared for the A good sleep does wonders. Come, we've much to be getting on with. I hope you slept well. Pray, make for the jail and speak with Hugo. Na, megnézem világossal is, hát többet látok, bár nem hiszem.
Do you know how long you'll be? I only asked so that I might adopt the most effective stance to recuperate my strength. I suppose all we can do is wait. Greetings, sir. You hear about the whelp, I presume. But I'm afraid things aren't going as smoothly as I'd... It's my superiors, you see. They understand that there are some extenuating circumstances, but the lad's still a thief. They're not convinced he should be released. Normally, I'd let the matter lie. But methinks I could find the courage to try again with only a little motivation. What say you, sir? Have you any words of encouragement? Az anyhát, picsáját. Aye, that's just what I needed to hear. I'll see about security. You really must care for the whelp to go so far for him. A lehúzós kis senkiház, de aj, Istenem, ez is megint, most megint pihengessek, várjak. Nagyon sokat kell várni a questek között. We'll see if you can escape me a second time. Mi? So tired. I've barely... Who are you supposed to be then, eh? Quit staring. Wait, you're one of the ones that came crawling into our hideout. Ain't funny really. But seeing you's reminding me that... I'm talking about Hugo, of course. Didn't you hear him sobbing as we left? Lad, bet he's still crying over it, eh? Like a babe without its mum. Of course, Lanzo's already forgotten about the poor sod. Was right glad to be rid of him, truth be told. That blackguard. Oh, it tells me there's more to his tale. Not sure I can stomach it, mind. Hugo's been following Lanzo around ever since he was a kid. Wouldn't quit. Still, there's a use for whelps like him. Guards aren't like to throw a brat in jail for pocketing a few trinkets, eh? They can earn their own living that way. When one shop starts getting suspicious and having a few whelps along makes setting up in a new town a trice. But Hugo had gotten too big for that, see? We'd run... well, save throwing him to the dogs, so as we could make our escape. Hard to believe the lad never figured out we was using him. Real loggerhead, that one. Did he ever tell you his story? About how his parents were killed by brigands or some such? Couldn't be more obvious who that was, eh? Ah, his mum was a comely lass. Don't remember. We roughed them up, had a bit of fun. Emptied their purses and the like. Lanzo slit their throats himself. It was hard not to laugh, watching daft little Hugo grow up, hanging off Lanzo's bootstraps and never questioning a damn thing. We've a new hideout now, over on the ancient battleground. Ősi csatatéren van az új rejtekhely. Hát ez ősi csat... Aye, I ain't afraid to tell you that. I might owe Lanzo a favour or two, but not enough to rot in here for him. In fact, why don't you go pay him a visit, eh? Ain't right that I'm the only one in this hole. Oké, meg is vagyunk. Megvan az új rejtekhely. What do you want now? Mondd el neki, amit Breft mondott. Elmondjuk neki az igazságot. What? He said that... But... if he did that to me, then what about all those kids? No. Tell me it's all a lie, damn you! Oké, megtudta az igazat. Jó, közben elmegyek a Kovács műhelybe, mert itt megint várni kell. Hihetetlen egyébként. Ah, good, you return. I find myself on edge when you stray from my line of sight. Érdekes, mert a csatatér, mert ugye itt, amikor bejöttünk Batába, akkor itt ugye voltunk ezeknél a bandita tábor. Kiiktattuk teljesen, és akik elmenekültek. Most így megtudtam a börtönbe, hogy a ősi csatatérre költöztették a bázisukat, de hát az meg ugye ott van a füves területen, az előző területen. Így érdekes. Ugye átmentek, úgy látszik, akkor innen oda.
An ox cart ought to make our journey easier. They can be most convenient, though they travel only during the day. Legalább most már ez legyen meg. Mert eltűnt a csaj, mi? I was leading the way. You're the one who brought that regalia sword here in the first place, aye? It's that fool apprentice of mine. I haven't seen her since. Knowing her, she skipped off to the mountain base cave on Volcanic Island to try her hand with a blaze hammer. It's the only place with enough hit. Since you're the one who inspired this nonsense, and bring her back in one piece, lest I ring my hammer against that hollow. Oké, úgy néz ki, hogy akkor megyünk közbe tovább. Azt mondja, hogy hol van az a hely? Oda, át kell jutnom oda. Remek. Ami egyet jelent. Hát itt kéne átmenni. Hogy itt. Jó, meg kell keresnünk a kárát. Még hozzá. Itt fogok kimenni ezen az úton. So Sarah has gone to the mountain base cave alone. It sounds a perilous place. We ought hasten to her side. Very well. I'll guide you there directly. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Master, my heart knows no greater peace than when I'm by your side. Szép hely. Itt a kérdés csak az, hogy erre el tudok-e menni, de csak ki lehet erre is menni. Mi az a kapu ott, te? Szerintem itt nem fog tudni átmenni egyelőre. Let us remember this place. I've an inkling we shall have cause to come here again. Mayhap we will know what needs to be done in time. Ó, hogy baszki. Rendkívüli. Délnek kell átmenjek. Ó, de örülök neki, komolyan. A Mount egyébként belefért volna a játékba szerintem simán. It's obvious, ain't it? You don't look like much. Hát, hogy vinnem... mindegy, megyek tovább. Lehet, hogy vinnem kellett volna a felszerelést magammal, de... majd kiderül, azt mondja, hogy merre kéne elhagyni a helyet. Ezen az úton, és akkor itt végig lemenni. Ja, ez lesz a tuti.
Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. You have no need of my assistance at present, but I shall be ready to render aid at a moment's notice. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. Try not to get hit, lest all that vim go fast. I shan't let you down. I dare say, the Arisen could have defeated this lot without us. Not bad, all things considered. Let my magics grant you an elemental boon. Yes, Master. I shall hasten to your aid. Most verhetem le újból az egész rohadt térképet. Kéne. Csak jöjjenek utánam. Jaj, hát ez kiváló. Early Griffin gets the worm. Travelling beyond the rift, I came upon a cave whose secrets you can discover. It is nearby. Shall I lead the way? Another enemy! We ought to finish off the first sooner! Certainly, Arisen. How might I be of aid? My sustain is yours to wield. Well done, Master. Na, te troll is nagyon jó. Gyere! Gyere! Figyeld, figyeld, figyeld! Lendíts be azt a szart! Ne így, bassz meg! Hát ezt nem hiszem elgetsz. Üssétek már! El fog dobni. Rohagy meg! Nem találtam el, de jó. Na még egyszer. Let us see what you're made of. Az állat egy csetlék botlik. Messze barom. Botrány, botrány, botrány.
Most effective. Must we run everywhere? You are an impatient one, Arisen. Let us endeavor to keep up. Azt mondja, hadd nézzem az utat. Erre végig át. We are less fleet of foot. There, Master! Hobgoblin! We have no means of exporting our own. Most impressive, Master. Would seem I've some catching up to do. Perhaps was somewhat overdone, but no matter. Na, még több ilyen szőrmók van, remek. Ülök neki. Best of. Nagyon jó. Beleszaladt a darálóba. Compares to the thrill of victory. One cannot help but feel indomitable. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. Arisen, you are full of surprises. I look forward to all my life. Rohadt papagájok. Na, ott is vagyunk. Csak szétcsesszék a hidat nekem, mert az lesz az a baj. De már! Ezt bazd meg! Vicc az egész. Open your eyes. Nagyon körülményesek ezek a rohadt papagájok. Na, ez most jól sikerült. Takadjál már össze. Na végre.
kind to appear for once. If battle cannot be avoided, it is fight or die. Very well, if I must. Hand over all the coin in your purse, now. This has no bearing on our current conversation, but might I say, adventuring is toilsome as 'tis, and yet you do it with a laden pack. I cannot but admire your strength. Na végre. Ezen kell keresztül vergődjek. Tele van orkokkal, remek. Viszont csinálok gyorsan. Mégse. Ó, bazdmeg, melyiket ölték már meg mondjuk. Kicsit nehézkes itt átmenni. Where you place your feet. A sharp incline is as like to throw us off balance as 'tis our enemies. All felt under beat. The prison has been torched. Quick, blast the flames! Yes, Master. I shall hasten to your aid. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Ó, de jó. You'll not live to regret this. Well done. I will protect you. Battle avoided is a battle won, I suppose.
before I'm shaken loose. Na, itt most hogy vergődök át? Merre? Elbaszott egy helyre. See what happens. De nagyon durván. Strange sort that ventures willingly into darkness. Talán erre, ja. There, Master! Saurians! Best we refrain from using holy power. It will serve us but little against it. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. A hülye kőből vannak, nem lehet őket damage-elni normálisan. Let us see what you're made of. Nem akarnak jönni ezek meg. Itt a kijárat. I expect you'll be wanting my assistance. Ó, baszeg, ez jó lesz. Na. Ezeket a rohadt rustya szardögöket. Basz meg. Nem látok szar se. Ilyen undorító és szarmogokat te. Hihetetlen, bazd meg. Nem lehet damage-elni őket. Kurva jó. Bazd meg, undorító. Am I properly equipped for this situation? Kurva gáz. I have failed to find a new weapon. What are you doing? You're in the midst of battle. Nem tudom felszedni a izét, followeremet, geci. Here, an enchantment of cold to freeze our foes. Csodás. That was thrilling. I did not know I could feel so alive. Én csak tudja, kinek ki kell szállódni most már, aztán nem érdekel a többi. Na, úgy néz ki, hogy itt a kijárat, hurrá! És sötéted a teremek.
It's no great shock to me. Why bother carrying a lantern, if not to use it when light is needed? És várjál már, közben feltöltött a lámpám? Akkor jó. Most nézem. What do you want? I'm in no mood to have my ear talked off, thank you. My back's afire. I can scarce talk for the pain. Leave mind, I wouldn't say no to some wildflowers if you happen to have any with you. Vadvirág. A well-organized pack is my specialty. I'll see to it your burdens are shared. This seems a decent spot for a camp. What is it now? Melyik az a vadvirág? Some wildflowers. I prefer to be left alone. Van nálam minden. Well, that was most kind of you. My... Right. Here goes naught. Relief at last. I was beginning to fear that I'd be stuck here for the rest of my... I've a mind to thank you, sir. Would you look in on me? I live nearby. There aren't too many houses out here, so... Jó. Na nézzük csak, szuper, mert átkerültem végre erre a részre. És itt tudunk végre táborozni. Na ezt a kalapácsot minden előbb meg kell csinálnom, mert egyébként az jó az összes lény ellen, az a legjobb szerintem. Pontosan az miatt, hogyha van ilyen hőlény, akkor azt is tudom vele ütni, mint az állat. Shall we hunt a few monsters to start the day off? Jó az a kard, csak nem mindenre jó. Feeling rested, I trust? Perhaps this will seem a little Ténymortál, mi újság? A forgotten rift stone we've not discovered lies nearby. 'Tis this way, as I recall, from my last sojourn beyond the rift. Na. I? Beg pardon, sir, but... Forgive me, dear. Ja, itt van. I forgot to tell you. I asked this good sir to look in on me. Na, egy törpe és egy tünde házastársak, az ilyen. Oh, not this again. How many times have I begged you not to bring strangers into our home? Ja, azt hittem sör, vagy mi? Vagy szőr? I know, dear, but this one's a kindly sort. Brought me the wildflowers I needed to make it home when I threw out... It is always one reason or another, isn't it? And has it e'er ended well for us? Not once. Mark my words, no one wanders this far out unless they are Egészségedre, nagyon jó. Meleg van. This one's different, A sör az jó. You've heard tell of the Jó kis Arisen, have you B-vitamin. not? The hero who travels far and wide to track and... Oh? So this stranger claims to be the Arisen? Believe what you will, but expect no hospitality from me. You may tend to our guest yourself. You will have to forgive my wife. She has her reasons for being mistrusting, but you deserved a warmer welcome than that. Now let me fetch your reward. Wait here a moment. Jutalmam? Milyen jutalmat kapok? Ah, I'll take that. We might find a use for it.
eszem megáll, hogy ezek itt laknak kinn a világ végén. Na mi lesz majd nyáron, te? Time we pressed on, wouldn't you say, Master? Gathering materials makes for dull work indeed. Ó, hát bemegyek a házba. Na mi van? Fie! My back! Ghost Stuffer, when will you learn to be more gentle with yourself? Oh, hold your tongue! All the gentleness in the world won't stop the hurt from coming on. It's only gotten worse of late. There's naught for it but to make for the curative spring. In your state, you'll ne'er reach it. And that's to say nothing of the monsters that haunt the roads out there. They'll be on you in a moment if they see you limping along on your own. Oh, would that I could take you to the spring myself, but alas, I... Don't even think on it, my dear. I'd not ask that of you, knowing how crowded places of that ilk make... But what are we to do? I fear for you. Én majd elviszem az embert. Csak azt mondják meg, hogy hova kell vinni, azt már viszem is. The hot spring over on the island encampment would do my husband a world of good, but the way is treacherous for an injured man on his lonesome. Mindjárt beszélek vele. Fear not, you'll have your reward. I just need to sit still a moment. You'd be willing to accompany me all that way. You see, my dear, what did I tell you? The Arisen's a goodly sort. Don't be a fool, Ghost Stuffer. You have barely spoken to this person. What if you are being deceived? Come. Mindig a rosszat feltételezik rólam is. To tell if one's intent is to swindle. I'm not sure I can afford to refuse aid so freely given, my dear. Simán megcsinálom a questet, hogyha a mentésrendszer nem akadályozza meg. Soha nem lesz. Hosszú nagyon egyébként. Az április tervek. Hát ezt be akarom fejezni, utána befejezem a Roninos játékot, ugye azt mindenképpen végigviszem, azt akkor az Elden Ringet, azt be kéne fejezni, azt a karaktert, amit elkezdtem, aztán majd lehet, hogy a Forbidden Horizont végigviszem, ilyesmi. Hát így eljátszogatok. So be it then. 'Tis plain your mind's made up. De most ráállok arra, hogy egy játékot egyszerre még végig nem viszem, mert különben szétesik a sztori. Az senki nem ért semmit. Aki akarja, nézze, ki nem. Tudod, úgy vagyok vele azért is. Most úgy fogok játszani, mint régen. Egyszerre egy játék, nem váltogatok. Pray see my husband safely to the encampment. I shall await your return. Úgy lehet normális játékot végigvinni, hogyha egy játékra fókuszálsz, nem egyszerre többre, mert semmi értelme. Na, hova kell vinni? Oda kell felvigyem az embert. Ja, Hellblade 2 is lesz majd, igen. Azért mondom, most így nekiállok annak, hogy ezeket így napról napra streamelem, és normálisan végig lesz játszva. Akkor sokkal hamarabb végzek, mint hogyha egyszer egyiket játszom, másszor másikat, semmi értelme nincs annak. De régen emlékszek azért, amikor streameltem egy ilyen hosszabb játékot, ilyen 1-2 nap alatt végig tudtam őket vinni, mert teljesen ráálltam. Jobb volt a fókusz. G.Skill.
Ja, én is azt fogom most. Gondolkozok rajta egyébként, ugye a Tsushimát végigvittem PS-en, de az nekem nincs meg, mert azt ugye pluszból játszottam, lehet, hogy PC-re megveszem, ami megjelenik, újból végigviszem azon. Mert az egy jó játék, aztán igazából legyen meg. Úgyhogy előfordult, hogy azt megveszem. Ja, tudom, de azt már végigjátszottam ott. De majd mondom, ez még csak egy ötlet, nem biztos, majd attól függ, hogy haladok. A Ryzen-t az konzolom, mert azon megvan nekem, mert úgy van meg, hogy rendesen, meg van vásárolva. Úgyhogy azt mindenképp ott viszem végig, mert ugye azért plusz pénzt nem fizetek még egyszer. Egyedül a Tsushima volt, amit pluszból annól letoltam, de az nincs meg nekem. Now there's a novel idea. I've never seen my own master. Now that's a surprise. Excellent. Just what I was hoping. Could I try to walk a bit slower? My back. Let my magics grant you an elemental boon. Hát ez mi a szösz? Mi ez? Pajzs? Az hát. Mi más lenne? Gears of War 6 is lesz, igen? Külső nézetes shooter, nem? It takes a strange ilk to elect to dwell in such hinterlands as these. It is a lonely place, to be sure. Mi ez a hely, baszki? Játszottam, aha. Jó, annak a legnehezebb szintje jó nehéz. Azon végigvittem a játékot, de nagyon-nagyon nehéz volt az. Szia, Optiboy! Ó, bazzeg.
preferred not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the challenge. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. Meghagyod nekem? Ja. Jobban teszed. Ezek a legnehezebb szintek, csak hát az már tényleg ilyen. Igazából aki normálisan játszik, annak felesleges is szenvedni ilyenekkel. Én is azt mondom, szóval. Are we leaving already? Bother. I was just getting warmed up. I shan't let you harm me. Not bad. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. That was impeccably timed, Arisen. Várjál, mi van? Ellopták tőlem a lámpásomat, beszarsz. Ravasság gyűrűje, ez mit ad? Növelés sebzésre hátulról támadó ellenfeleknél, aha. Na várjunk, most nekem azt kéne megtalálni, hogy itt hogy megyek be. A forrásnak a bejáratát meg kell találjam. Itt lesz ez valahol. Might there be aught over there? We ought to take a closer look. Végstone. Egyedül a Diablo volt, amiben lehet, hogy nehezebben toltam, de ott máshogy nem lehet érvényesülni. Mind izébe, hardcore-ba, vagy hogyan? This place offers a view of the sea. Jó, de hát ez ami a menet között pakolod fel a szintet, a drop chance-re meg ilyenekre, az teljesen más, mint a ilyen story gémek, ugye? Nyilván a Diablo-nál az máshogy működik a nehézségi fokozat. Ott az kezdésre nem is tudod a legnehezebbre feltolni, mert ahhoz kell a gear. Ugye azok mások. Uncommon materials can be found here, methinks. Well spotted. Shall we see what we can find? Vagyok a szigeten, de ezért nem találom a bejáratát ennek a forrásnak, bazd. Vulkáni szigettábor, hát ez fasza. Valahol itt kell lenni ennek a forrásnak, de hol? Ó, várjál csak!
Valószínűleg ez a lecsúszós része. Ha? Ami azt jelenti, hogy valahol itt kell akkor biztosan átmenni. Ja, hát a Diablo sem olyan jó lehetett volna. Mindegy, ne is beszéljünk róla. You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you put what I find to good use. Ó, itt egy bánya, lehet, hogy itt kell átmenni. Ja, szegény öreget meg elhagytuk. Ja, bazeg, milyen helyek ezek? Ez a játék, ez haláli. We have no means of exploiting our enemy's weakness. Where you do not succumb to frostbite. I shan't allow any further harm to come to you. Na nézzük csak. Hegyi bádis barlang. Remélem ez az. Szerintem innen tudok bejutni a forráshoz. One never can have too many of these. What say we pelt one at the next foe we encounter? Ice's stain is yours to wield. Ó, remek, pont lement róla az encsa. Adja encsát. De gyorsan! Szép hely. No mercy. Várjál, most a többiek azok mit csinálnak? Oh, I'll make them pay for that, in gold as well as blood. Remek. Are we ignoring the enemy today? Let us defer to the Arisen's judgment. See, as you say. We prevailed by the skin of our teeth. Ennyi kicseszett What lényt. fails to destroy us only enhances our chances against future adversaries. Na haladjunk. Keep your ears pricked. Our foes might betray themselves with the slightest sound. Naught can threaten us if we watch each other's backs. Let my magics grant you an elemental boon.
Stay with me, Arisen. Wait a moment. Ennek a végén lesz vajon a forrás. Térkép szerint, hát közeledek. Bazd meg. Jó, ezt majd be kell járni, mert itt is ki lehet mászni. Szia, Gyuri! Nagyon durva. Nagyon durva egyébként ez a game. Miért nem lehet harcolni? Ez már bazd, olyan. Na végre. I will protect you. Itt a kovács! Ez lesz a kovácsolós küldi, nem baj, majd ide visszajövök. A forrás meg kell találjam. Hát olyan szinten elbaszott ez a hely, hogy oda néz. Ez a vicc. A splendid discovery. Ha! I'll have to remember to tell my own master about this. Oké, a forrás nem itt lesz, már biztos. Must we do battle amidst this dreadful downpour? Focus. The skies aren't about to clear just because it's rumbling. Milyen cudar egy izé ez? Oké, akkor először is mentek.
would seem the creature was carrying something. Szerint hangjobb, vagy headphone fülessel dolbiba. Attól függ, milyen hangrendszered van, meg vizéd, fülesed. Nekem 7.1-es fülesem van, én meg vagyok elégedve vele. Nyilván egy nagyon drága minőségi Dolby vagy rendszer az... If tisn't the Ryzen, come to check up on me, have ya? Well, I'm faring just fine. In fact, I've done it! All that's left is to get this to the forge outside the cave. I hope you're ready, Ryzen, as there's not a moment to spare. Follow me, and quickly! Oh. Ezzel most vissza kéne Gyerekek, ennyit mászkálni, geci. Komolyan. Make haste for the cave exit. Ez hihetetlen, bazd meg. Molten Fury. Egykezes ez is. Istenem, most az a bajom, hogy egyszerre két questet két különböző irányba csinálok, rohadtul nem jó. Still scalding hot. Let's strive to keep it that way. Igyekezzünk, oké, igyekezzünk, de öreg, szóval nem tudom, bazd meg, ez így egy kurva nagy vicc. Várjál? Talán nem gáz, mert ha jól látom, várjál most. Most kintre kell hozni? Ja jó, semmi, hála jó Istennek. Ide kell csak visszajönni vele. Jó van, halfway, de ha látnám, hogy hova kell menni. Hát én most beszarok. Cinder Spine nevezetű tüzes fegyver. Oké. Ezt gondolom itt kellett megtalálni. De várjál, mert... De bazzeg, nem tudom merre kell menni. Ki vagyok ettől? ettől küldött. Hallod? Sírjál, mind a kettő sírjon, azaz. Úgy, sírjatok, mind a kettő NPC sírjatok. Egyszerre sírjatok. És az egyik nem jön, most mi van? Aj, te hallod, kikészülök. És most mit csináljak veled? Nem jön le onnan az öreg. My curative magics are at your disposal. Csúszik, mint a takony a felület. Marha nehéz játszani néha azt a gémet. Pontosabban nem nehéz játszani, csak hogyha a mentési rendszer nem lenne ilyen bugyuta, akkor már végigvittem volna rég. Mert itt jelenleg sajnos a mentésrendszer nem túl fasza. Na. Tisn't looking good. The hammer's lost near half its heat. My
My curative magics are at your disposal. Wait a moment. Nearly there now. Én sietek. Na, hol a kovács műhely? De, hallod, pofázik a helyet, hogy jönne. Gyere már, hát itt a kovács műhely, haló. Üssed azt a vasat. De most mit ott áll, nézd meg, mit csinál. Ott megáll, és... Na végre. Right, now to do what I came here for. Then it's back to the smithy for the finishing touches. Túte. Come to think of it, a roaring success. Jó, a csaj vissza is teleportált a kovács műhelybe. Nem tudom egyébként ez most mi volt, de akkor ezt a fickót most visszük tovább a izébe. Oda. Oké, mehetünk. Bazzeg, nem egyszerű ez a küldetés sorozat itt. We're in your hands, sir. Much obliged. Na, és itt szerintem gyorsan verünk tábort is. What say we get some rest? Reggelig pihenünk. Not sure I can face a trek with my belly so full. Jó, és akkor mehetünk tovább, most már minden fasza, ugye? Ugye? Egyébként tényleg, akik megtervezték ezt a ilyen képet, hát azért van benne meló. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. Try not to get hit, lest all that vim goes to waste. Let my magics grant you an element. Igaz, hogy az nincs felfejlesztve, de kipróbáljuk. Ó, hogy bazd meg! Ez már betapadj.
még egy pecsét. Megvan még egy elvileg. Nem lett meg. De meg lett. Meg kell borítani ezt a hülye dögöt. Dönteni. Na most van baj. Most van baj. Ez így lószar lesz. Hol van még rajta pecsét? Ott van a... Elvileg levertem azt is. Egy pecsét maradt ez. Nem jó. Baszki. Az az utolsó pecsét rajta ott. Ezt nem hiszem el, bazzeg. Kellettél most feltétlenül amúgy ide. De a tipikusan mindent ide vered én. Nehogy valami kimaradjon a repertoárból, ugye? Elektrum, azt a rohadt élet. Ez kemény volt azért. Fortune favors us, it would seem.
Azt se tudom már ki kivel van, bazd. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. Guard all you want. Won't make a difference when I grab skill, see? Hát ugye még felfejlesztem majd ezt a fegyvert, meg a mágikus kalapácsit is, azt akkor brutális lesz majd ám a damage. Jó, de ez ki amúgy ez a fegyver, amit találtam most. Let us ponder how best to proceed. Most egyelőre visszarakom amúgy a kardot szerintem. Am I the first to notice we've all got different vocations? Our respective abilities are unique as well. We must each of us hone our skills. A jack of all trades. Igen, ebben a játékban nagyon jól néznek ki a cuccok, tényleg. Arra én is azt mondom. És a törpét megpróbálom eljuttatni ebbe a forrásba, azt utána vissza kéne menni majd Batába azé miatt, a törpkovácsolás miatt, mert ugye az miatt jöttem ide át, csak valami portálokat le kéne rakni. Vagy hát nem tudom, szerezni kéne, mert ekkora utakat begyalogolni nagyon sokáig tart, az a baj. Ezt ideiglenesen átrakom szerintem máshova, mondjuk ide. Ó, oké, gyorsan csinálok még valami helyet, mert mocskos gáz a helyzet. Ődület mennyire nincs hely a játékba. Oké, most jó. Methinks these climbs are ill-suited to habitation. Csak az egyik followert, a main pawnodat azt te építed, a többit azt felbéreled. A Bianca az enyém egyébként. Mondjuk az egyszer se halt még meg, úgyhogy azon látszik is. Erős. Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. You have no need of my assistance at present, but I shall be ready to render aid at a moment's notice. Hát mert ugye most olyan erős páncélban vagyok, meg a Bianca az healer nálam, hogy igazából nincs szükség tankra. Nem kell tank. Batáli lovagok helyőrsége. Would that the gold would only rain down on my head.
Angel úr, hello, hello. Mi újság, mi újság? Now here's aught of interest. A ballista. This could grant us an edge in battle, if we use it well. Will this take long? I've ought to be... Na, végre megjöttünk. Ez az basszus, ki tudok pakolni, el nem hiszem. You're no soldier, are you? I'd not recommend camping. You'll await me the blanket. Ó, hála a jó Isten, megjöttünk a tutiba. Ó, ez az, hál a jó Istennek, ki tudok pakolni. Erre vártam már mióta. Erre vártam már mióta. Ez. I can give you a refave your head. Always a pleasure. Na, megvan a gamer váz, király. Olyat épít, hogy belefekszik, vagy beleül, azt soha többet nem kell felkelni belőle. Benne lesz minden is. I've weapons to truth be told. I'm of half a mind to... Na, úgy látszik, hogy ezek itt a toppos cuccok, ahogy látom. Sebzett szív nevű kard, meg a többi baromság. Na nézzük, hogy... Oda néz. $45,000, az szép, bazzeg. Na, itt be is lehet vásárolni. Oké, körülnézek mindjárt, hogy mit és merre. Jó, hát ez a sapka szerintem jöhet is papának. Ez így elég jól néz ki. Mi a vélemény? Ez biztos, hogy megveszem. Szerintem. Azt mondja, mik vannak még itt? Ezek a best in slot páncélok, hát nekem van jobb otthon, úgyhogy majd azt fogom használni, ezt nem veszem meg. Még valami gatyát nézek mindjárt. Mi ez a harisnya, te? Ja, itt még vannak ilyen köpenyek, aha. Köpenyeket nem veszek szerintem. Much obliged. Our packs are heavier and our purses far lighter. Na, nézzük csak, hogy kell feljutni. Itt a forrás. Valahol itt kell a források bemenni. Necessary expenses, mind. No use clinging to every last coin.
Greetings, Sir Arisen. Have you come to enjoy the waters of the curative Immortál, köszi szépen. A tier 3-asat. Nagyon szépen köszi. Köszi szépen Immortál tier 3-at. The injury I sustained in Her Majesty's defense is healing steadily. Yet 'twill be some time before I am ready to leave. Though I am grateful for this opportunity to convalesce, I grow restless. As there is a matter, I wish to know the identity of the villain who the rogue you captured has been questioned at length, but last I heard has yet... So... The brigand claims to have been employed by the Coral Snake. Whoever is truly behind this has covered their tracks well. But if Her Majesty is to be protected, we must flush the betrayer out at all costs. Might I beg a moment of your time, Sir Arisen? What I'm about to reveal is known only to a select few in all Batal. I trust you will be prudent. During his interrogation, the brigand let slip that another assassin would be sent to kill the Empress. In the name of caution, Her Majesty has taken up residence in a location known only to me. There she will remain till the danger has passed. With Her Majesty safe, and the knowledge of the Coral Snake's involvement under our belt, 'tis time for us to... Yes, Sir Arisen. I mean to draw the villain who set this scheme in motion out of the shadows in which they lurk. My plan is thus. You will inform the Coral Snakes of the Empress's location. A false one, of course. Tell them that you have her in your custody. And that if they wish to confirm her identity, they must come to the empty abode south along Flamebearer Palace Road. It is my hope that this will lure the mastermind to the fore. For you. A simple conversation oft reveals what a week of searching never could. Oké, hát érdekesen alakulnak itt a dolgok egyébként. Beszerás. Nagyon, egyébként jók vesztek. Na, viszont a forráshoz akarok bejutni most már végre. El se hiszem, hogy sikerül. Beszélte a bebörtönzött rabló, a gazember ajánlott, hogy kinek a parancsára szemben megkért téged, hogy beszélj a rablóval. Szivárogtass ki az információt, oké. Na most hirtelen a nyakamba zúdult itt pár dolog, így egyszerre. De nem baj, kezelem. Tudom kezelni. Meghoztam a törpét a helyére. Ugye bevágom a forrásba, azt már megyünk is. That's like to make me sick, it is. Still, there's not a swig of newt liquor can't fix, I always say. Bollocks, I'm all out. Boy there, come at a fine time, yeah. Care for a rotten egg? 'Twas soft boiled right here in the hot spring. 'Tis mostly sand, won't kill you or no. You're a bold one. Here you are. Nem dobom le, csak hülyéskedek ám, nem, dehogy is. A foltos bölcs, az mi a szösz? Megint kaptam egy küldetést. Úgy tűnik, hogy csak a különleges ajándék oldja fel, lemond kiszáradt nyelvét, igen.
Ez nem tudom mi, de majd megkeressük. At last! I've ne'er seen of this spring here has been visited since times of eld for its curative properties. I only hope to be able to ease the ache in my back. Mondd ezt a macskáknak. I'll go have my soak now, if 'tis all the same to you. Can't have Cleona fretting over how long I've been. Ooh, it twinges a bit. Twould seem I owe you a debt of gratitude and an apology. True to your word, you have seen my husband safely to the spring. I was so afeared for his well-being, I couldn't bring myself to sit at home, waiting, wondering. Eljött ő is, ellenőrizte, hogy mi lesz. Though now I see I needn't have. My husband and I are met with persecution everywhere we turn, you see. More than one village we thought to call home has driven us away. That is why we live in so far-flung a place. Gaustaffer can bear the judgment well enough. You, at least, have proven deserving of our trust. My husband was right about you. You are a kind soul. I shall not soon forget this good turn you've done, my husband and I. You are welcome to visit us. I would fain lend you my skills as magic archer maester. Kapunk tőle mágikus íjat. And I'm certain my husband would be only too glad to take up Ja, várjál, nem, a képességet. Sir Cleona was the magic archer maester all along. Magic archer, aha. May be, your kindness and sincerity have earned my respect. And so, to aid you in your duty, I would grant you this technique. Technikát? El vagyok halmozva minden jóval. Ez mi? Mágikus íjászok számára használd a mártír villám. Aha, jó van. Egyszer biztosan, várjatok, csak izét akartam. Kaptam egy koronát, ez mi? Ó! Fémlevelekből készült karika. Javítja viselő koncentrációs képességét. Menő. Az menő. Greetings. Its healing waters draw upon the volcano's natural heat. Take a dip, and your fatigue shall... Always a pleasure. Ooh. Men of his type tend to prove more amenable when presented with a gift to their liking. Mute liquor appears to be his poison of choice. Az igen. I've heard it can be found in Batal. Shall we acquire some? Follow me, Master. I shall guide you to the location. The vanguard is yours. Lead on. You'll have to do well to... I use my graphic. Now here's a welcome sight. Menő. Ennyi elég volt. Well met, sir. How might I be of service? Right, we've had our soak, so let's get underway. Na várjatok, és akkor most mi lesz a következő? Vissza kell mennünk városba, az biztos. Itt még van valami, úgy tűnik, hogy csak egy különleges ajándék oldja fel Lemond kiszáradt nyelvét, és az mi lenne az? Still, there's a boy there. Come care for a rotten egg. 'Twas soft boiled right here in the hot spring. No? Well, still, can't say I've much. 'Twas the fruit of countless failures, 'twas. Ah, forgive me. 'Twas an unkind thing. Say, when will you be... Ezt a küldet egyelőre nem vágom. Kellene találnunk ide egy portát.
Mert ide nem akarok visszagyalogolni, most mondom, ez kegyetlen lenne. Viszont itt még gyorsan körülnézek. Meg kéne keresnünk azt a rabszolgatartót, akitől megszöktünk innen az elején. Csak hogy mit szólna, ha látna. Ezt jó pofán verni. Megkeressük mindjárt. Hát megtalálom. I've weapon. Truth be told, I'm of half. Közben rájöttem, hogy el akarok adni egy csomó ilyen könyvet, mert nem kell nekem. Mine to pack up and. Más talán nem akarok eladni, ugye? Más nem. Ja. 150-be kerül. Adjuk el ezt is. És csak a helyet foglalja. The volcano. Much obliged. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. Browsing was enough to scratch the itch, in my case. Ott egy troll. Aha, és akkor itt lenne a tábor, innen szöktem meg. Nem tudom, hogy oda kéne menni, vagy nem. Mondjuk még ráérek. Menjünk vissza. This seems useful. Should be a shame not to employ it to our advantage. Mondjuk nem értem, hogy teleport miért nincs ide. Teleportkövet rakhattak volna. This could grant us an edge. Nincs teleportkő, basszus. Battle, if we use it well. Our enemies have grown a number. This battle's end is more distant than I Ó, de ott van fenn. Chat, azt hiszem az, vagy nem az? Ja, nem, az szobor. Done. Once more. Az hárfia, We have no bazd. means of exploiting our enemy's weakness. Let my magic grant you a mental boost. Baszki, de tudod, ez a hely. Vigyál egy sört, Angel. Immortális épp az előbbi volt sört. Borod az van? Hát a borod az... A melegben az megüt. Bár a bor se rossz, de az inkább ilyen esti vacsora mellé, nem? Ja.
valaki szétverni a fejét amúgy? Nézzétek, bazd meg, persze. NPC-k olyanok, mint a tököm ebben a játékban néha. Végignézték, hogy megesznek, érted? Agyam, eldobom. Ilyen NPC-ket, ilyen NPC-ket. Jó a csapat. Egyre cudarabb bizék vannak erre, lények, mi van? Eszem megáll ezen a helyen. De komolyan. Viszont várjál, jó is, hogy eljöttem erre, mert visszafele tudok shortcutot nyitni szerintem a városba. Remélem. Let us defer to the Arisen's judgment. It is no great shock to me. Anna, ezt a térképet azok, akik összerakták. Ebben a játékban amúgy nincs nehézségi fokozat, ez mindenkinek egyforma. Az a durva. The vanguard is yours. Ebből azért kikészülök komolyan ettől. Kell annyit menni ebbe a game-be, mint állat. Oda nézz. You'll not live to regret this. Step what? Careful, Master. Asp venom is potent. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. No! The Arisen has been poisoned! Ja, le lehet, mert az is, hogyha külön levágod, plusz ilyen alapanyag. Írt adjál, basszus. Nem, hanem a vizet nem bírják. A vízben meghalok. Vagyis hát nem meghalok, hanem így újra spónolódok. Elég összetett a játék amúgy. Igen, igen. Ja, mert a vízbe valamiért nem bírják, és abba így újra spawnol, de minden lény, szóval aki beleesik a vízbe, az elveszett kb.
Durva nagyon ez a hely egyébként. Nagyon-nagyon durva ez a hely. The day grows darker with our every step. Ears pricked. It will be difficult to pinpoint distant foes by sight alone. Folyamatosan csak ámulok, járom be az egészet, de egyszerűen brutál nagy. Azért is van, ezt mind bejárod. Kemény, kemény meló. Hagyjunk szárított húst. I'm all for swapping stories, but perhaps another night. I can scarce keep my eyes open. Nem. A sárkányt elmegyek, azt megcsapjuk. Jó kis téja, ebbe az van egyébként, ilyen kajákat lehet benne csinálni. Háborúzás közben. It is enough to make camp only when the need arises. Here, an enchantment of coal to freeze our foes. Na jó, ne trombitáljál, öreg. That was impeccably timed, Arisen. Na gyerünk, támadás! Ó, bassz, az jó kezdődik. Nem jó! Tűzálló vagyok. Kapta! Idézgetni. Oda verek olyat, hogy megőrülsz. Hogy úgy le van fagyasztva. Dőljél! Kapod! Nem! Nem! De, úgy látszik, hogy de.
Elkapott! Elkapott, szedjetek össze! Gyorsan! Bazd meg! Ezt földhöz ver! Az mit kapott szívére? Igen, te! Úgy! Hát ez van. Na kérem. Megpróbálok visszamenni, arra vagyok kivel... Wait a minute, ez micsoda? We put up a break. Fight and... Ja, semmi, dehogy is. Ide még nem megyek ki szerintem, hanem itt most visszamegyek. Mert hogyha itt össze tudom nyitni, ez szerintem shortcut, és akkor úgy viszont akkor nem kell sokat gyalogolni, amíg el tudok ide jönni. De gyanítom, ez lesz a shortcutja ennek az egésznek. Mute liquor appears to be his poison of choice. I've heard it can be found in Batal. Shall we acquire some? Then follow me. I'll lead the way. Well, if you insist. I'm only glad I don't have to lead the way for a change. Figyeld már, és oda is ki lehet menni a romok. Ja, mert arra is kell menni, bocs, semmi. Korrektül meg lett csinálva egyébként tényleg az egész játék ilyen téren. Ezért remélem jó lenne, ha így megváltoztatnák, de úgy gyanítom direkt ilyen a mentésrendszere. Az egy, az nem nagyon tetszik, mint másoknak se, de egyébként maga a játék az brutálisan jó. A mentési rendszer miatt nagyon sok questet beszívsz. De marha jó kalandozni a játékba. Bakestone. 'Tis a fair reward. We cannot complain. We'll find a use for it, I'm sure. Ja. Nehézség szintválasztás sincs, ne éppen jó gondolatmentést, nehéz. Hát az a baj tudod, hogy a mentési rendszer olyan, hogy egy darab mentés van és abba ment végig a játék. És hogyha valami nem jól sikerül, akkor nem tud újra tölteni. Én meg tipikusan az vagyok, hogy szeretem a döntéseket megnézni a játékba, hogy minek mi az eredménye. De például vannak szekvenciális küldetések is, amit hogyha egy valamilyen küldetést megcsinálsz, és akkor van olyan küldetés, amit előtte kellett volna, akkor az beféleled, és azért nem jó az, hogy nincs normális mentésrendszer. Ezek miatt ugye. Nyilván így legtöbben leszarják és csak játszanak. Az a baj, hogy én nem. Én meg nagyon maximalista vagyok, és utálom, hogyha egy quest befélel, akár egy is. Nagyon nehezen tudom elfogadni.
Nem is csak a bemutatás, mert egyébként az a legegyszerűbb józan paraszt észre úgy kéne felfogni, hogy leszarod, nem jött össze, mész tovább. Én meg az a baj, nem vagyok ilyen, és nagyon nehezen olyankor nálam hiszti van, tudod, ismersz. As a matter of fact, I shall never forget the agony I felt at the coronation. How much Olyankor nálam olyan izé van, olyan technique used to control us be dispelled. rosszul eső érzés, hogyha nem úgy tudom megcsinálni, hogy szeretném, és nincs lehetőségem javítani rajta. De hát nem baj. Ettől függetlenül egyébként nagyon jó ebbe a játékban bent lenni, eltölteni benne az időt továbbra is, azt mondom, hogy rohadt jó. Na, remélem, hogy ki tudom nyitni ezt a kaput visszafelé. Annak úgy örülnék. Mert ha nem tudom kinyitni ezt a kaput visszafelé, akkor rohadt nagy problémáink lesznek. Azt most mondom. I'm not altogether happy with this. Bazd meg, nem lehet kinyitni ezt a rohadt kaput. Az fasza. Ez problémát jelent. Nagyon nagy problémát jelent. Az a baj, hogy teleportálnom kell, és ennek rohadtul nem örülök. Mindegy, nem tudok mit csinálni. Nem annyira jó ez így. Várjunk csak, most hova kéne ugye teleportálni, ez itt a kérdés. Határszentély. Visszajövök Mainboardbe. Innen szekérrel átmegyünk. Sőt, ugye úgy van, hogy volt ide egy küldetésem, akkor azt megcsinálják még hozzá a szobros. De ezt itt kell befejezzem pont, úgyhogy akkor ezt meg is csinálom. We have cause to visit a place not far from here. Shall we head there now? It would save us having to make the trip again. Good. We're here. Oké, és mikor kell a szobrász most hol van? Bent van a házba? Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Mit keresett itt Goblin? Vagy mi volt ez? Know your place. Az hogy került ide? Na várjatok, mikor kell ezt megcsinálni? Küldetés. Vegyetek részt a leleplezésen Claire birtokán, látogassatok Claire birtokra nemese negyedben, és vegyetek részt az avatáson folyó művének leleplezésén. De mikor? Az megint nincs ideírva. Találgassak, mi? Ja nem, itt van. Patrons, connoisseurs, friends, my humblest thanks for joining me here at the unveiling of my collection's crowning jewel. There is much more I should like to say, but the anticipation is apt to kill me should I stall another moment. Kíváncsi vagyok a szoborra, amit faragott. Let us gaze upon the sky. My word. It would appear I overestimated your ability. How dare you claim my gold Mi baj a szobornak? for a clumsy attempt such as this? De mi a baja? Ezt nem értem. Hát. You have shamed me,
and shall ne'er again know my patronage, Fulvio. Now gather your things and be gone from my sight! Oké, srácok, azért mert ez a questnek az a megoldása, csak ez megint olyan, hogy ugye sehova nincs leírva, így most utólag, hogy befélhet, ezt már tudom, hogy ez lehetett volna jó is, hogy jól sikerül a szobor. Ugye úgy van, hogy a szobrásznak ott kell tartani a madarat, addig, amíg perfektül meg nem csinálja a skiccet. És ugye arra egy megoldás van, azt így mondta is, annyit mondott a játék, hogy a medúza fejével, ha nálad van, ugye meg lehet dermeszteni, sőt talán Fulvio mondta, hogy hallott ilyen szóbeszédet. Ugye volt is nálunk, csak ez megint olyan volt, hogy frissen kell nálad lenni, mikor megölöd, rögtön mielőtt ezt a küldetést csináld, rögtön közvetlen előtte kell megölni a medúzát, és a fejével szoborrá változtatni a sast, és gondolom akkor meg tudja csinálni normálisan a skiccet róla. Na most ugye nálam ott volt a medúza fej, csak már egy jó ideje ott rohadt úgymond a leltárba, és amikor így a kezembe vettem, el is porlat, ergo ez most azért félelt be. De hát ez most az a baj, hogy elsőre, hogyha nem nézel semmilyen leírást a neten, meg nem spoilerezett szét magadnak teljesen a játékot, akkor úgyse fog sikerülni. Ez van. It is a shame how the sculpture turned out. De igazából a quest az így is úgy is kész van, csak annyi, hogy kettőfajta véglet lehet. Az egyik az az, hogy jó, és örülnek neki meg minden. Gondolom többre várdot kapsz, a másik az meg egy bed, amivel kaptam egy 7000 aranyat, azt ennyi. I know Clark wasn't pleased, but that was the best I could manage. I shall strive to improve, and perhaps one day he'll think better of me. Úgyhogy aki játszik, nem volt még itt, az közvetlen a quest, mielőtt mentek rajzolni a madárról, közvetlen előtte öljetek egy medúzát, és akkor a fejével dermesszétek kővé, és akkor szerintem nem tudom milyenre várjál érte. Mindjárt megnézem a neten. Most már, így utólag. Egy a játék alatt, amikor már beféleled, így tudod, hogy mit hogyan kell, de hát így amikor megy, nem tudom visszatölteni, ezt mondtam, nem tudom visszatölteni a mentést, és hát ez a végeredmény. Például azt sem tudtam, hogy a medúzának a feje az ugye tönkre megy. Az is ott derült ki, amikor próbáltam használni. Ja, hát igen. A leírás is mondja, de hát most így utólag én is okos vagyok. Na, mondom. Annyi a különbség a kettő megoldás között, hogyha ugye azt kapod, ami nekem majd nem sikerül, akkor 2250 XP és 7000 arany. Viszont hogyha jól sikerül minden, akkor a duplája. 14 000 arany. Hát most igazából nem osztam szoroz. Csak ennyi a különbség, nincs tárgyire várja. Oké, akkor ennyi. Akkor igazából nem is probléma. Nyilván ennyi, hogy esetleg valakinek a lelkének jót tesz az, hogy a quest úgymond pozitív irányba végződik, de a quest az így is úgy is kész. Semmi extra, több XP, ami itt már nem kell, meg több pénz, ami hát valakinek kelleni fog, nekem így igazából az se nagyon kell, mert 500 000 goldom van. Úgyhogy nagyon nem tartok igényt a pénzre se. Oké, na mehetünk tovább, és akkor küldetésnek jöjjön az... ez. Oké, ki kéne mennünk a bárból. Shall we return to the smithy and see how Sarah fares? Very well. És akkor az ökrös szekérrel elmegyek a checkpointig. Much obliged. Felgyorsítom utazással, gyors utazással itt ezt most.
Jó, hát nyilván egyébként most az ember, hogyha már egyszer végigtolja és belefutott ezekbe a... Nem is azt mondom, hogy hibák, mert ez egy megoldási lehetőség. Másodszor. Ezért mondtam, kicsit olyan, mint a lore rendszere a játéknak, meg a megoldás rendszere kicsit hasonlít a Souls játékokra, ezt nagyon idézőjelben mondom, mert ne az legyen, hogy fasságot beszélek. Ott van az, hogy többször végigjátszásra érted meg, tudod meg, hogy mit hova kellett volna rakni, és akkor a újbóli végigjátszásnál már oda teszed. A dolgokat, ahova kell, ugye. One hopes these carts offer comfort commensurate to their costs. Oké, faszán megérkeztünk. Most ugye majd ezen a szakaszon még én végig fogok menni, mert itt még kell, hogy legyen egy dungeon, amiben kell lenni egy gatyának, de nem most. Most még gyorsan átmegyek a kapun, és akkor még egy ökrös szekérrel elmegyek Batába. It couldn't hurt to take a peek. Sőt, ahhoz először magamhoz veszem mindazt a tudtot, amit fel akarok upgrade-elni. Úgy, és akkor viszek magammal, ugye ez lesz az új chestem, amit használni fogok. Gatya az egyelőre marad az, ami van, és akkor még fegyverből ezt a kettőt fogom felfejleszteni. Jó, nehéz is vagyok. Ülök neki. Így leugrok a hegyoldalról, aztán mire leérek, kráter lesz alul. Ja, egyébként ennyit tudod, hogyha lenne ilyen biztonsági mentős rendszer, hogy én mentek, és akkor ez külön megjelenik visszatöltésnél manuálisan, akkor annyi, hogy ezek ilyen questeket, amit tudom, hogy így történik, akkor módosít, másik csinálnám meg. Jutólag meg később állnat. Elsőre, ami megy. Mondjuk ez szerintem azért van ám így, hogy ösztönözzék a játékost arra, hogy vigye végig újból, és akkor úgymond csinál egy maximális 100%-osan minden faszak, minden jó végigjátszást. Gyanítom, az a lényege. Oké. Na nekem annyi kell, hogy menet közben ne támadjanak meg, amire nem sok esélyt látok, mert a batál az elég veszélyes egy terület. Mehetünk. És figyeld, megtámadnak, tuti. Hallgatom. Nem. Na, most volt szerencsém, király. Nagyon jó. Na, megjöttem. Menő. Nem támadtak meg. Hát, meg hosszú nagyon a játékám, szóval ez nem az a nagyon... eleve gyalog kell menned mindenhova. És rohadt hosszú game. Amivel... Szóval én örülök neki egyébként, mert kifizettél érte mondjuk ennyi és ennyi pénzt, viszont cserébe kaptál rengeteg játékidőt, meg élményt. Brooker, sorry. There's no time for apologies, girl. We've got to get that blade on the anvil, lest the blaze hammer's treatment be for naught. You're the first apprentice of mine with the gumption to do aught like this. You got the blaze hammer work done. But the hardest part's what comes next. I'll walk you through what's needed, though I dare say it is one of the few lessons I've left to teach you. You've proven yourself this day, Sarah. You're the one fit to carry on my techniques and this smithy. But not if you're gonna stand there and gawk. To the forge with you, girl! Come in, Brooker. Törpe észhez tért végre, segít.
Néhány órával később. Na nézzük, mert ugye az is egy küldetés volt, hogy a vernói királyi kardot újra kell kovácsoltatni, és ahhoz ilyen speciál, hát ugye ez már ilyen high-end cucc. Here it is. Your regalia sword. Looks newly forged, doesn't it, eh? Brocka had me working on it for hours. Got nary a wink of sleep. But owing to that, methinks it turned out real fine. Hát eleve mondom, itt a környezeti változások, a terület tényleg olyan, mint egy tájkép, az összképet tekintve. Itt hiába kell sokat menni, van mit nézni folyamatosan, és többször is végigmész ugyanazon az úton. Bámusz, mert annyira jó. I only hope you're pleased with it. 'Tis as much your success as mine. So much has changed for me since you first brought that sword to the smithy. I feel as if I'm finally on the path to becoming a blacksmith in my own right. Thank you, sir, for all you've done on my... Na, helyreállítottuk a regália kardot. Ugye azt vissza kell majd vigyem, ez lesz a, hát mondhatni a királyi kard. Ezt vissza kell vigyem majd a izébe. A fővárosba. De még nem most. I hope you're pleased with how the sword... I certainly am. I'm going to keep learning all sorts of techniques till I'm no longer... Expect great things in me, you hear? Várjál, és most hogy van ez a része, hogy... Gyere csak ide. I'm a master of the craft, I am. Work's work, no matter how... Nem úgy volt, hogy improve-olják a cuccaimat, haló? I hope you're pleased with how this... I certainly am. I'm going to keep learning all sorts of tech. Expect great things in me. Na várjál már. Nem teljesen értem. Nem úgy volt, hogy lehet nála upgrade-elni cuccokat? Ja, várjunk csak, dehogy nem. Itt mutatja is elméletileg. Okés. Got some work for me. Back again, eh? De most miért nem lehet? Hát itt írja. Brock Kovács műje. Miért nem lehet nála fejleszteni itemeket, haló? Pihenni kéne, vagy mi? I certainly am. I'm going to keep learning all... Expect great things in me. Hogy lehet, hogy le kell adni a questet és utána. Jajjaj. Meg van ez csesződve rendesen. Jó. We seem to have arrived without issue. Gyors leadom a kardot. Lehet, hogy be kell fejezni a questline-t, és akkor utána kapom meg a dvár izét, kovácsolást. Azzal akarom upgrade-elni az endgear-emet, ugye a fegyvereket is, meg a páncélt is. Mert az lesz a legjobb. Tis not our place to hurry the Arisen. Well met, Sir Arisen. So this is how the sword looked in its glory days of yore. I thought the blade ought to be restored for its history, but seeing it like this, I feel it means something more. Something greater. Pray, give my thanks to the blacksmith who repaired it. 'Tis fine work she has done. And you, Sir Arisen.
You have breathed life anew into one of our... I can imagine no worthier symbol of a sovereign's majesty. I await the day it shall adorn your noble hip with bated breath. Micsodát? Ja, ott az itemet is fejleszted. Az itemet. Az item fejlődik. Na, befejeztük a küldit, 35 000 goldot kaptam érte, remek. És akkor most megint mehetünk vissza. Mi a következő küldetés? Kifosztott ösvényen kívül, Hugónak, na ezt beszélek vele, és akkor utána megyünk tovább. Az összes questet végigtolom. Follow me then, unless you doubt my sense of direction. De abba bizok, hogyha visszamegyek most Batába, akkor már fognak nekem ott kovácsolni. Mert ha nem, akkor rohadt mérges leszek. Apologies, but I can't. Jó van, akkor várok. Igen, az újat azt újra kell, igen, de hogy haladsz előre a sztoriba, ott mindig kapsz olyan itemeket, ami már majdnem az adott szintre be van húzva, szóval nem kell a nulláról fejlesztened mindent. Olyan, mint hogyha különböző tírekből adná be az itemeket, vágod. Van egy-két olyan, ami a kezdőről megy, de mindig, hogy mész előre a sztoriba és kapod a cuccokat, a sztori előre haladásával, az adott szintre már be lesz fejlesztve. Ja, mert több buildet ki akarsz próbálni? Én ugye puskásat csináltam, azokat húztam fel, de nekem az be is jött, jó volt. Nem rossz az a Banisher játék se, csak egy idő után picit olyan vontatottá vált nekem. Szerencsére olyan az ökrösszekeres gyors utazás egyébként, ezt jó, hogyha az ember nagyon gyorsan elsajátítja, hogy mit merre, meg hogyan tudsz menni. Mert így ezzel azért lehet haladni. Ezzel azért lehet haladgatni. There's a ladder here. Perhaps new discoveries await us above. Oi! Keep out! Oly. Sorry, sir. Azt szeretne itt bent dekkol, és... Na mindegy, ezt például bepecselhetnék, hogy ne kelljen állandóan itt a táblára nyomni, hogy várok, mert hogyha bent áll az ökrösszekér, akkor miért nem lehet ugye menni vele. Úgy, már mehetünk is 200G. Ebbe a páncélba beugrok, azt összetörik minden. Mehetünk. Ennyi féle lesz, és nem akarom már az elején ellőni az összes alakja világ. Basz meg. Remek. Let my magics grant you an elemental boost. You have my protection. Nem már! Oké. Addig jó, még nem törik szét a tökrösszekér. Na, megjöttem, ismét.
Még egy quest le van adva. És most benézek hozzájuk, hogy kovácsolnak-e nekem, vagy nem. Ajánlom nekik, hogy kovácsoljanak. Mert ha nem, akkor az nagyon nagy baj lesz. Hova mész, haver? Itt vagyok. Megint itt vagyok, ja, de nagyon nem örülök, hogy... With Brocker's teachings under my belt, there's nothing I can't handle. So ask away. My hammer is at your disposal, Ez sir. az. Na most már lehet. Most már lehet, mindent lehet. Odané. Passza, mert ugye itt most az fog következni, hogy Enhance. Na nézzük. Ja igen, annyi a hátrány, hogy a dwarffal nehezebb lesz az item, de látjátok ott mi van? Strength, Magic és Knockdown Power-t egyszerre húzza, ráadásul nagyon sokat beletol. Úgyhogy valahol ez nagyon jó, megéri. Elektrum és... fassa, ezt fel tudom maxolni. Oké, egy fegyver ki van maxolva, és akkor hát ezt a cindert is elkezdem húzni. Dark Skill. És ide kellene még egy ilyen Fellord csont. A Fellord az melyik? Melyik az a Fellord? Ezt nem tudom melyik az a Fellord, de ez is jónak tűnik. Mert ugye egy tüzes meg egy ilyen villámos fegyvert fogok magamnál tartani. Na mindegy. Mehet tovább, azt mondja, hogy mi van még nálam? Itt van ez, amit találtam. Vörös farkasagyar. Úgy, és akkor van még ez a cucc. Eldrik. Az nincs nálam több, nem baj. Így is jó. Oké. Na. Egyelőre ennyi. Pleasure doing business with you. És akkor öltözzünk át. Tárgyak. Szóval ezt fogom használni, meg majd ezt is. Azek 831 a Knockdown Power-ja, hagyjad már, mi ez? Felszerelés. Aztán itt van ez. A fejes az jó lesz, felszereljük. Gyengébb ez a chest egy picit védelembe, nem baj. Nem sokkal gyengébb, úgyhogy le van szarva. 155. Ez jól néz ki. Mondjuk ez egy csaj is árulja a végső izét, azt nézem, chestet. People of Bagbatal seem to adore their benevolence. With Brocker's, so ask away. My hammer is at your disposal. Ugye ez a legerősebb chest elvileg a játékba. Warriornak. Ez a kettőja. 50%-kal alvás elleni immunitás, az se rossz. Sir. Pleasure doing business with you.
Na. Melyek azt lerakom azért, mekkora damage-en várjatok. Azt mondja, hogy a kalapács, ez a kék kalapács, az 717 fizikál, meg ugye 400 magic. Az már úgy 1100, 1100. Knockdown power az nagyon nagy. Egész jó így, ja. Egész jó. És ebben majd még megy egy nagyobb bench valahol, valamikor. Késes csaj? Ja, az a Kovács, aha. Na kérem. Gyors lepakolom a felesleges cuccokat. The world's changing. Not sure how much. Ami nem kell, ugye, mert ezért van nálam bőven. Mindenféle hülyeség. Ebből is rakok ki 4-et. Egy ilyen feltámasztó bőven elég. Aztán mit rakok ki? Kirakom a kardot. Ezt. Longer I can keep the inn open. Hát gondolkodok rajta, hogy lehet ezt is le kéne rakni, csak ugye tudom még. Túl nehezek, az a baj. Egyelőre kirakom, még úgyis kell bele egy fejlesztés. It's tough, but always a pleasure. Na, oké. Folytatjuk a küldetés sorozatot. I believe his name was, to storm the coral snake. Yes, it would seem most of the snakes had scattered, and only 2 cadavers remained. Those of the group's leader and of Hugo, who'd managed to escape his cell only a few days prior. They appeared to have exchanged mortar. Still, most te szórakozzál. Lost. Without a leader to organize them, the remaining coral snakes pose a much smaller threat. We shall have peace, if only for a moment. Hát valószínűleg, látjátok? Aj, ez a játék, bazd meg! Aj, gec. Remek. Szarok rá, meghalt. Így járt, nem érdekel. Balfasz. Rögtön azonnal mentett is a játék. Ki ezt lett a küldi? Az a lényeg, más nem számít. A shocking development. I hadn't known things could go so very differently here. Hát én mondtam, nem jó az a rendszer, nagyon ócska ez a rendszer, így mentésrendszer, meg küldetésrendszer. Nem így akartam megcsinálni az elmúlt 5 questet, és szar az egész. De most azt se fogom csinálni, hogy itt fogok a városba várni egy quest miatt 5 órán keresztül, és nem csinálok semmit, csak azért, hogy időben mindent meg tudjak csinálni. Nem, nagyon nem jó egyébként az a rendszer. Ugye még úton voltam, túl sokat barangoltam, azt közben a gyereket meg megölték. Szia Jamal. Szia Inukin, sziasztok. Úgyhogy még egy quest bukó lett a rendszer miatt. Hála jó Istennek. Örök már a heti bujkálásból. Hát ez most nem sikerült. Nem sikerülnek a questek, mert egyszerűen rajta kell maradnod egy questen, és várni kell folyamatosan egy helybe. Hogy teljen az idő, pörgetni az időt. Figyelj, kész lett, nem féleltem be, azt, hogy most meghalt egy gyerek, így járt. Most így fogom fel, mert egyszerűen nagyon szenvedős ezzel a mentésrendszerrel játszani. De hát mondom, nem tudok mit csinálni. Az a baj, hogy ez látszik, hogy nem egy végigjátszásra van kitalálva, hanem minimum 2-re. Olyan, mint egy szószjáték majdnem. What do you want?
You've got the Empress? Suppose the fact you're telling this to me means you're in the know. You one of us? Right then. I'll pass these tidings along to our interested party. Where should I tell them to find you? The empty house south of the Pilgrim's Path, is it? Fear not. I'll arrange for the interested party to meet you in the empty house south of the Pilgrim's Path. Best mind yourself in my presence, sir. Hát ez fasza. De volt bezárva a gyerek. Ja, egyébként igen. Látszik, nagyon látszik, hogy beféleltet a játék, ha nem ismered. Épp mondtam, ezt a játékot vagy úgy játszod elsőre, hogy leszpoilerezed magadnak az internetről elejétől a végéig, és utána állsz neki. Vagy pedig nekiállsz úgy, hogy végigviszed egyszer, azt utána meg még egyszer. Vagy még kétszer. Nagyon más lehetőséged nincs. Na, hova kell mennem? Most azt nézem. Oda kell eljutnom. Jó néz ki ez a chest egyébként. Ezt úgy találtam, de ez fasza nagyon. Csak egy maximalista embernek nagyon nehéz átszellemülni. Szabályosan meg vagyok sértődve, amikor elbaszódik egy quest, és nem úgy akarom megcsinálni, hogy meg ahogy így a játék vezet. Sir Arisen, I take it you have given the Coral Snakes the information we discussed. Then the villain behind Her Majesty's assassination will doubtless be compelled to act with all due haste. And so must we. Let us begin our preparations presently. Na gyerünk! Ez legalább jól fog sikerülni. És akkor ide kell lemennem lentre. De legalább dwarf kovácsolás ki van lokkolva és ki van maxolva a fegyver meg a páncél, úgyhogy az már valami. Követni kellett egy tolvajt, hogy ne vegyen észre. Most nem tudom azóta sem, hogy nincs újrakezdés, nincs semmi, úgy maradt. Egyébként lehet érdemes minden egyes quest előtt kimásolni basszus a Steam mappából a mentéseket biztonságira. Jobb ötletem nincs, de tényleg. Tudom, hogy elég tré megoldás, de kezdem azt gondolni, hogy ennél a játéknál az a legjobb megoldás, hogy minden quest előtt ugye meg van nyitva és akkor csak egy altabbal lemész, és mindig kimásolod a friss mentéseket. Valami nem úgy működik, akkor visszamásolod, az cső. És minden quest előtt.
Hát igen, én is most már csak folyok így az eseményekkel, azt lesz, ami lesz a pontolom. Jól működik a fegyver. Hibátlanul működik a fegyver. Nem, mint a torkalapácsi, csak kétkezesbe. Fasza nagyon. Might I implore you to play the part of a bandit, Sir Arisen? As one of Her Majesty's champions, my face is like as not to be known to our villain. I have also employed the aid of a woman resembling Her Majesty in stature and build. She will fulfill the role of Empress during the exchange. No, Manella. We must go ourselves. Your Majesty, I don't think... Should the ruse be discovered too soon, the renegade may flee and escape justice. We must confront them, so that our land and its people may ne'er endure such uncertainty again. Oh, bazd meg. Understood. Then I shall guard your Majesty with my life. We must needs be ready for whate'er comes, Sir Arisen. Pray, tell me when you are prepared. It seems you are called upon to act alone, so we pawns shall join your audience. Készen állok, de mentek. Bár mindegy, mentek, mert úgyis felülment ez a pöcs. Öt percenként folyamat. Ja, igen. Az ismerős, igen. Na várjál, és akkor most mit kell csinálni? Right you are. I suspect the villain will approach under cover of night. Are your preparations concluded? I am glad to hear it, and not a moment too soon. We have received word that someone will find a way to loosen the villain's tongue. I shall remain hidden till the opportune moment presents itself. May all go as planned. Na várjál, hát ez kíváncsi leszek erre. Would you kindly open the door? Let us not waste time. I am here to confirm the identity of your captive and naught else. Where might she be? It's about time we pressed on, wouldn't you say, Master? Haven't you a lantern arisen? Indeed. 'Tis the Empress and none other. Fortunately for you. Had it been anyone else, 'tis by the coral snake's failure that she yet lives. I trust you are prepared to rectify this mistake. Go on. Kill her. How dare you! Szarházi. Sir Armhild! So 'twas you. Elfogtuk. Manella, this little ruse was your doing, I suppose. In part. But let us continue this discussion in the interrogation room. I want it all on record. Indeed. Armhild, though it pains us, we must place you under arrest. You'll do no such thing. I bid you both farewell. Megölni magát? No! Stop her! És az hogy sikerült? Kérdezem. Forgive me, Your Majesty. She is gone. Armhild, why? Silenced by her own hand. I fear our carelessness has allowed the villain to escape her due. Ennél azért kicsit nagyobb questre számítottam itt. It is a most unfortunate turn of events. Na mindegy, hát érdekes volt.
Azt mondja, nézzük tovább, hogy mi van még. Hát lényegében itt más már nincs is. Itt ez a rész, ez ennyi volt. Na hát akkor mehetek vissza izére. Ó, várjál csak, ez mi az a rész? Ja, ide fel kell mennem-e. Ó, szuper, akkor ide megyünk most legközelebb. Ez az ökrösszekeres küldi? Ez melyik? Villódzó árnyak. Ja, nem ez a beszél Ambrosiusszal, akit az ott Batálon találsz. Oké, akkor az Ambrosiushoz megyünk. Na várjatok, visszafele kell mennem az útra. Aztán most semmit nem látok. Hát az... Different combinations of materials result in different creations. Na gyertek! Here we go again. You've a knack for drawing the enemy, Arisen. By your leave. Let my magic grant you an elemental boon. A rohadt mocskok. Resurrect so long as their souls remain intact. But fear not, I shall gladly smash every last one. Jó működik ez a mész. Majd nagyobb targeteknél vagyok kíváncsi a ledöntő erejére, hogy az milyen lesz a staggerre. Biztos brutális. Még elméletileg van egy szinten nagyobb high-endes felszerelés, az már azt hiszem a sárkány. Ezekből a virmkristályokért lehet majd venni őket, ha minden igaz. Oké, erre felmegyek. Itt átmegyünk ezen a részen. Add inconvenient that we can't share equipment. I see it as a glad thing. We are well poised to supplement each other's strengths. Már megyünk ki erre? Akár erre is. Ez a sapka egyébként rohadt jól néz ki. Szuper. És akkor itt megyünk ki. Kifogyott a lámpaolaj. Az remek, szerintem nincs is nálam másik. Valószínűleg, mert mitől lenne, ugye? Ja, nem baj. Keresek majd mindjárt itt valami ízét. Camping helyet, aztán kész. Such a magnificent tapestry of stars. There's no great shock to me. Szerencsére van világítás. Ott a kempinghely előttem. Előttem jött valahol messze. Érdekes, mert vannak olyan bosszok, amik csak éjjel jönnek elő.
De egyébként esetek többségében mindig érdemes nappal játszani, hogy a látvány miatt, mert ugye este nem sokat látsz. Meg ott tényleg azt mondom, hogy érdemes folyamatosan alukálni. Na mi a bohócok? Ez már nem kard, ami nálam van. Ezeket nem tudtam karddal ütni, ugye? Na, így már mindjárt jobb a helyzet. Ez az. Ezeket nem tudtam ütni. Most már megoldódott a probléma. Na, táborozzunk le szépen. Na, kérdés, hogy nincs nálam kaja, az látszik. Oké, és nappal van, nagyon jó. Na, elméletileg akkor itt kell valamit akciózni valahol. It isn't much of an adventure if all we do is make camp. Let us return once we've grown tired from our labors. Hát az mi? Who are you? No, never mind. It is Ambrosius. I'm searching for blue crystal shards. Find them, and I'll pay you handsome. The bigger they are, the higher your reward will be. I'll be needing a tall mug of ale to recover from that blow. Azt mondta, hogy minél nagyobb, annál jobban megfizet. És ugye itt most szedegetem, mert gondolom lesz olyan, amilyen nagyon nagy lesz. Kicsi kék. Kicsi kék. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Hát ez a hely, ez mi? We ought to keep watch, lest we be set upon from behind. Be sure to keep your wits about you. Mik vannak? Since times of El, remember. Serken Kovács. Draconic blood flows through the veins of lesser drakes as well. Bring me what ye reap, and I shall harness it to your benefit. Ó, bazzeg! Nézzétek csak! Ó, itt lehet venni a egyhitelős nyilvánszönet, itt lehet venni VLCR cuccokat, teleportkövet. Ja. És nála lehet a pirosat beencsantolni. Oké. Az úgy derék. Then I bid ye farewell. Na, megvan akkor ez is. Not buying? That's just as well. Better to be selective than wasteful. Browsing was enough to scratch the itch, in my case. Menő. Gyere csak ide. You would have me lead? I shan't allow any further harm to come to me.
Csak a csőrödre. Fekszik. Hát, ja, nagyon sok mindenben nem tud velem kezdeni, egyik se. Oké. Nézzük csak. Mi van erre? I would have preferred not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the task. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. I sustain is yours to wield. Korábban itt jöttem keresztül, azt hiszem, ugye? Mi a szar ez? Ó. Látod, egy hitből azért még leszedtem. Na, ez a szigorú haver. Engedjál. Kecske fejét. Fogalmazunk úgy, hogy esélye nem volt, amúgy. I've an inkling this place will yield a rarity or two. Well, that's quite a discovery. Azt korábban nem is láttam, hogy egyébként van itt ilyen. Most már tudom. Fasza. Mehetünk tovább.
Miért van olyan érzés, hogy itt van egy barlang? Nincs. It started raining, Master. Rain has a way of dampening one's mood. Literally. Na várja, itt van barlang-e? Sure to avoid open flame. You have my protection. Bányák. Rather narrow here. Be on your guard. I only hope we encounter no foes ere we are safely through. Fasza, van egy csomó minden itt. Jaj! Bocsi. Én löktem le. To you, Arisen. Én nem akartam. Na. Oké, még mindig ott tartunk, hogy itt ezt a questet befejezem, csak hogy bejártam itt ezt a kis részt. Úgy látszik, a körön belül kell keresni ezeket a kristályokat. Nem látok máshol nagyobb kristályt. Még biztos, hogy itt kell, hogy legyen egy nagyobb kristály valahol. Még hozzá, hát nézzem, lehet, hogy ott szembe. You are in need of healing. Allow me. Wait right there. Bedob a vízbe, azt hittem. What
tollas. Nincs nagyobb kristály. És hát biztos, hogy van, csak én nem találom, úgyhogy nem fog tökölődni ezzel se. Leadom azt, amit találtam, aztán kész. Úgy járok a legjobban szerintem. A good day to you. Well, have you found any blue crystal shards? No, sir. Is that all? Tiny fragments such as these aren't nearly still. I expect I'll find a use for them. Here, take your coin and be gone. 'Tis a god's sway. Well, to be precise, by refining such crystals, anyone can attain the power. However, small fragments are meaningless. They cannot contend with the Arisen's power. Speaking of which, should you find any large fragments, bring them to me. When it is possible larger shards may have been mistaken for jewels and carried off by scavengers. Mayhap one such as the Oracle or the Dragon Forged would be able to aid you in locating them. I can tell you Várjunk csak, jó, akkor így kell. Viszont, tudjátok mit kéne? Mielőtt befutok a izéhez. Hozok magammal sárkánypikkelyeket. Azt utána úgyis megyek ki a kezdőterületre, ahonnan jöttem, vagy ahol voltam, aztán szerintem nem sokára itt vége lesz a dolgoknak. You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you put what I find to good use. Azt a hegymászást, te. Na oké, gyorsan felveszem az összes ilyen kristályomat. Mert 15 kristály kellett egy itemnek a encsázásához, ugye? Az azt jelenti, hogy fegyver plusz 3 item. Nem tudom mennyi van nekem összesen, de mindjárt megnézem. Méter díszcsík. De milyen díszcsík, az hogy kell elképzelni? Olyan mint egy ragasztó, vagy mi? Welcome, and as a discerning customer like yourself will doubtless appreciate. Na, szedjük ki azt a cuccot, ami kell. Azt mondja, hogy az ilyen vírmes, ugye? Ott van a 88 darab. Oké. We offer excellent service. Always a pleasure. Viszem is mindet. Well met. Dear me. The wise know to expect the unexpected. Interested in my
Fele megyek. Vagy nem? Ja, értem. Már világos. This place offers a view of the sea. Kitaláltam egyébként, hogy fogom csinálni most. Eloxáltalú fekete csíkkal. Ha majd ő is felteszel róla a képeket, azt ott meg tudom én is nézni. Akkor kész lesz. A decent spot to make camp, assuming there are no monsters about. Let us keep this place in mind for when night falls. Ja, hát nyilván persze kész lesz, akkor a kozmetika ráér, akkor. Én is azt mondom, hogy addig felesleges kozmetikázni. Az monitorokat mindent rászerelsz egybe, hogyha kész lesz? Azt gondolom úgy fog kinézni, nem? Since times of eld, remember, draconic blood flows through the veins of lesser drakes as well. Bring me what ye reap, and I shall harness it to your benefit. Na kérem, felszerelés javítása. Ott is vagyok, tessék. Várjál már, ennyire lecsökkentette a... Nézed, mennyivel lecsökkentette a súlyát a fegyvernek? Megfelezte, baszki. Az mondjuk úgy korrekt. Az korrekt volt, öcsém. Az kemény. Az úgy mondjuk kemény volt. You may be pitted against the dragon, yet its fate is yours to share. Ja, mindennek lecsökkentette a súlyát ez a upgrade. The godsway? Forgive me, but I've ne'er heard of such. However, some years past, a sorcerer of Batar came to me seeking knowledge of the dragon.
just as ye have. Fézeusnak hívta magát. Hoppá! Believed he called himself. It appeared his intent was to alter the will of the world through mortal means. Perhaps there is some connection. The dragon is the embodiment of destructive force. Understand this. The concepts of good and evil are mortal inventions. It is a being of a higher order, as are ye. Now that the dragon has marked ye, setting ye apart from your fellows. The Arisen is a transcendent being. Always. Thus, when the dragon is made manifest, so too is an Arisen. And should that Arisen fall, the cycle is doomed to continue till the dragon is felled. For that is what the will of this world has ordained. I am the husk of he who was once Arisen. My final battle. Thus, as the Arisen is defined by the strength of their will, such is the world's will. I dare say it compels me e'en now to impart upon ye all. Ye need not seek the dragon. Aye, make no mistake. The dragon still. I suppose I can tell ye about a rumor I heard the other day. Apparently, a dragon was sighted in Harv village, though I am not sure I believe after all. Now that ye have been marked as Arisen, the dragon ought next appear before ye at the appointed time. So it stands to reason that e'en if a creature of draconic aspect and destructive powers did appear, a mockery of one perhaps, but not the dragon true. Okay. The substance of which ye speak is worms' life crystals can be obtained, not they retain a measure of draconic power, and when used correctly, will bestow upon ye powers that eclipse. Then go. But visit since times of eld, dragon blood has been used to refine all manner of equipment. I myself learned the art. Remember, draconic blood flows through the veins of lesser drakes as well. Bring me what ye reap, and I shall harness it to your benefit. Then I bid ye farewell. Should you need to communicate in Elvish, pray call upon me. I would be only too... Na, beszéltem a ezével, és oda kéne eljutni, azt mondja, aha. Ó, hát ez brutális, nagyon lecsökkenti a súlyt, ez nagyon jó az upgrade. Kb. Innentől kezdve van az, hogy több fegyvert is lehet magamnál tartani akkor majd. Azt mondja, vigyétek el a kereskedő iratát valakinek, akinek van egy palotával. Megtudjuk, ki lehet ez a személy felelőse. Palota. Now we must report to Captain Brandt. That's the way of things, is it not? Brandt kapitánynak kell jelenteni, de mit? Kereskedő iratát valakinek, akinek van egy... Ja, érthető. Na, azt csinálom,
hogy... Here I thought I was leading the way, but I suppose your whim. Gyorsan felviszem a izét. The Arisen decides our path. We have but to follow. Gyorsan felviszem a teleport követ a város mellé. Azt akkor kicsit felgyorsítom itt a dolgokat. Jó fele megyek egyáltalán, jó fele hát. Ó, baszki. Aki mellé ugrik, meghal. Kitaláltam, hogy fogom csinálni. Not a foe in sight. A brief respite has naught to decry. Gathering materials makes for dull work indeed. Azt mondja, hogy térkép szerint ez szerintem itt jó lesz. Ide lerakom ezt a kristályt, amit vettem. Oké, és akkor gyorsan teleportálok egyet. Oda. And here we are in the blink of an eye. És gyorsan beszélek a Brent kapitánnyal. Is van, nagyon jó. You have my fullest confidence. Yes, Your Majesty. Hoztam iratot, haver. So you've encountered the Phantom Ox cart from the rumors. To be precise, the letter of the Lord does not forbid the abduction. However, in our sovereign-ruled kingdom, crude treatment of the pawns who so loyally serve our liege is an act decried by all. If one were to sell them for personal gain, they would doubtless be censured no matter their station. And this letter, by its make and the quality of the parchment, I can only surmise 'tis of the like used in the palace. We ought to assume a member of the court has a hand in this matter. But for what purpose are these pawns being gathered? And where are they being taken? I have a proposal, Your Majesty. Should we ascertain the pawn's destination, perchance we will discover the intent behind this plot. Yet if we question the driver haphazardly, this mission will be over before it begins. I bid Your Majesty follow the ox cart without arousing suspicion, that you might divine where it is headed. Alternatively, mayhap Your Majesty could assume the guise of a pawn and await pickup in a likely location. I leave the choice to Your Majesty's discretion. Milyen álcád? Most vagy követtem az ökrösszekeret. A követés az nem biztos, hogy oda... Honnan szerezek álcát, ugye? Ez itt a kérdés, mert nem tudom, hogy milyen álca kéne. Kövesd fantom ökrös kocsit a télállomásig, és nézd meg, hogy az van-e. A gond azzal csak az, hogy nem tudom, hogy meddig kell követni, mindegy. Nézzük meg.
There are one or two places of interest nearby. I could tell you more about them if you like, Master. A forgotten riftstone we've not discovered lies nearby. Na, itt lesz az ökrös szekér. As I recall, from my last sojourn beyond. Méghozzá sötétedéskor. Sunset draws near. Where we do not fall prey to enemy ambush. Arisen, we ought to heal ourselves or leave the charge. We must. Let us finish this quickly. By your leave. Oké, nézzük, csak azt mondja, hogy alkonyatig, ugye? Ja. Night time already? I thought it was rather dark. Shall we Na, check our kövessük a path for the szekeret. I hope you slept well. Elvileg mindjárt látnom kéne. Miért is nem látom? Nem stimmel. I'll gather this. It might be of use. Ennek itt kéne lennie pedig. Megbízhatatlan a téglánk, jaja. Nem tudom miért nincs itt kéne neki lennie pedig. Ja, első alkalommal is itt. Lehet, hogy csak várni kéne, várjál? Ja, nézem. Nem. Pedig... alkonyatig kell. Másodszor beadja. Mondjuk ez ilyen event jellegű, szóval... This way, if you please, Master.
De megint nem, nincs itt megint. Érdekes. De ott van. Oké, na most azt kell kitaláljam. Most mentek egyet. I shall lead us to our destination, so do try not to rush ahead. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Na hát, kérdés az, hogy követni kéne, mikor indul, ugye? A baj, nem tudom, hogy milyen átszát akar. I've a rough idea of where our destination lies. Shall I show you there, Master? Persze. Hát, ja, ez most a kérdés az, hogy ilyenkor mi a helyzet. Nem tudom, milyen álca kéne. És úgy jó lesz? Kösz, várjál, mindjárt megnézem. Még voltam már meztelen. Hello? What's this? Only pawns? What's that dullard playing at? Suppose it's all the same. The cargo's all I need to get the job done. In you get then. És most mi be kell szállni, vagy? Forgot to buy more drink. Could do with a proper meal. Hát ez beszarás. What was that? Fire. Now I'm jumping at shadows. We're under attack! Don't just stand there! Protect the cart! Drive the fiends back! Vigyál, tököm a kocsidat, te gyökér. És itt nincs is gyors utazás, hogy látom. Mármint, hogy nem lehet kiskippelni. What's the hold up? Get in! De ez érdekes, hogy ilyen ketreccel szállítják a pónokat, de így közök parancsolgatnak, ezek meg szót fogadnak. Hülyék ezek? Ez mondjuk kicsit olyan érdekes. Mert lényegében ez egy rabszárító.
Megtaláltak minket, és akkor öljék meg őket, és utána meg szálljanak. Szóval ez kicsit olyan érthetetlen számomra, mindegy. Na most. How fare my fine passengers this evening? Don't know why I'm asking, you never answer. Suppose you'll just have to listen then. You pawns are creatures. They say you'll do whatever the Arisen says. You offer no complaint or quarrel, and you're undying to boot. You're well suited as slaves, if you ask me. Truth be told, I've lost count of how many of you I've transported these past few days. Still not the faintest idea what they do, or where they take you after I drop you off. I've ne'er seen one of you return, though. That says a lot. As some would tell it, you're serving as targets for new recruits undergoing spear training. Others say your lifeblood is squeezed out like juice from a grape to be offered to the Empress of Batal. Jó hangzik. Did that scare you, Amy, of mine? It was all in jest. Szerintem lejutunk a börtönszigetre, nem? Not like I care either. As long as I get my coin, I'm a happy man. I'm not fussed what happens to me. És most térünk oda, aha. Have no fear, Master. I'll fare all right without you for a little while. Itt futnak a kocsi után, figyeld. Halt! We're inspecting your cargo. Open up. Ja, azt vág, ez csak az a fura, tudod, hogy a pónok azok csak a Arisennek engedelmeskednek, ők meg nem azok. Szóval ezért fura nekem, hogy miért engedelmeskednek ezeknek a hétköznapi suttyóknak. I hear they follow whatever command they're given. Aye, and they'll take any beating without a word of complaint. Let's see for ourselves. How'd you like that? Gondolom, nem kéne lebuknom, úgyhogy nem ütök vissza. Mert most elővenném a két kezest, azt televerném az egész bandát. Enough! That's valuable merchandise you're toying with. Worth more than your wages combined. Have you prepared the cargo we're to carry alongside them? No? Well, get a move on. Beszarok komolyan. Egyébként jó a sztori. Ezek jól meg vannak csinálva, teljesen élet van a játékba véve. Azért is tetszik, mert él az egész. Szerintem. Jó, az világos volt, hogy patába hozni, de itt van egy átadó pont, és akkor innen kerülünk el valahova. És megnyitják a hátsó kaput, bazzeg, a szigetre, de jó! On your knees, worthless vessels! Ki ez? Should we have a look around? Wait! You're not a pawn. We've an intruder in our midst! To arms! Fegyverbe! Na gyertek, kutyák! Elsírod magad, meglátod, miben vagyok, haver. Megmondtam. Sírni fogsz, gecó. Na, fegyverbe! Jó napot kívánok! Mi volt az a pofon az előbb?
Gyere ide! Várjál, a mágus az enyém. Úgy. Mit csinálsz? Én mennék. Hát ha nem, hát nem. Ortega úr elfeküdt. Jó, szereztem tekercset, úgyhogy mehetünk a Brand kapitányhoz. Azt mondja, hogy... Lehet, hogy nem fogok tudni tele... Ja, bent a városban nem lehet. Vagyis lehet, csak lehet a fedés miatt nem. Mindjárt kijebb megyek. Itt már lehet-e? Elmentem most ez a küldetésem, ugye, hogy a izébe kell visszamennem megint. Ja, oda, oké, szuper. Ez fontos. Király. We've arrived well enough. Where to next? Várni kell, várni kell. Welcome to the stop. We serve all manner of fine ales here. Shall I come back anytime? You have my fullest confidence. Has there been some development, Your Majesty? Történt fejlemény? Ott a fejlemény. Well, you have divined the Oxcart's destination then. I see. So they were procuring pawns in order to carry out this excavation. The stuff you mention is most curious. It sounds as if 'tis of the same make as the jewel wielded by the Queen Regent's puppet. I had heard pawns face much prejudice in Batal. Yet to hear that they are treated as tools to be discarded and given such perilous tasks, 'tis contemptible indeed. Volcanic Island has long been part of Batal's territory. The lake of lava present there is revered for its flames, which are sacred to the Batali people. Perhaps 'twould be considered blasphemy to give such work to their own. Or could this simply be a means of testing the efficacy of these jewels that allow for the control of pawns? I can offer naught but conjecture. For now, we ought to aim our efforts towards proving that a member of the Vermundian court has been selling pawns. Should we succeed, even the Queen Regent herself could not deflect the people's displeasure. She would doubtless lose their confidence. You have my gratitude, Your Majesty. The evidence you have gathered shall form the stalwart pillar upon which our rightful claim will rest. 'Tis most valuable. So pray, exercise the utmost care when deciding how it ought be used. A lendület gyűrűje, az már mit tud? Valami új gyűrű már megint. Növeli maximális állóképességet mérsékelten. Oké, következő küldetés. Vizsgáld meg a befejezetlen. Igen. Igazából nagyon másom nincsen.
Ezt még nem tudom, hogy hogy kéne. Na most merre tovább, ugye? Ez itt a kérdés. That was certainly worthwhile. Times such as these are what lanterns are for. A stroll in the dark is pleasant enough, but not here. You're the Arisen, aye? There's aught I'd ask of you. A personage of great esteem is to return from Batal to Vermin. I speak of Sir Augustin. He is a noble and the leading voice of opposition against the Queen Regent. Your aid is requested in guarding his ox cart as it travels the high road. As a potential ally to your cause, 'twould do you no favors if he were to come to harm. I trust he will cooperate and bear in mind. Akkor megkaptuk a folytatást, ez a folytatása, gondolom. Not even the captain of the guard has been. You have your orders. Read them and follow them to the letter. Mit kiabálsz, te nyomorút? Hát olyan odaverek olyat, hogy megőrülsz. Hát meg kiabálsz. We must fly to the aid of those in need. Nagyon el vannak tévedve itt az emberek. Talán légy szíves, meg köszönöm. Azt mondja, megkaptad a parancsot. Adok olyan parancsot, ott fogsz állni a sarokba, bazzeg egy évszázadon keresztül. Érdekes, mert a parancsnokság kapitánya az úgy szólít engem, hogy felség. A szarházi gyalog meg itt nekem parancsot osztogat. Na hagyjuk már. Oh, did it pertain to the Queen Regent and an important personage, perchance? Itt valamit nagyon betetszett nézni, uram. Nem kicsit, nagyon. Na, menjünk oda felfele. Ez nem időre megy, ugye? Ez csak oda kell mennem. Ja, így van, oké. Akkor ökrösszekére felcsapatok. Hát a pofám leszakad. Na. Oxcarts make for relatively safer travel. Adjál jegyet. This oxcart's back. I'll not take you anywhere till I've had my due. Azt mondja, amikor meg megkoronáznak a játék végén, ez ott fog bujkálni majd a hátsó sorba. My curative magics are at your disposal. Wait right there. I cannot fault your power. Te, szekelj, álljál már meg. One of us is being drenched. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Oké. Úgy majdnem megérkeztünk. Mehetünk tovább, gyerünk, go! Itt vagyok, na. Kinek kell segítségem? Spawnolt a szekér, láttad? Our mission is simple. Sir Augustin will board the ox cart. We must safeguard it from would-be assailants till it reaches its destination. See to it that none approach. The Queen Regent's supporters will come for Sir Augustin's head. Of this, we can be certain. Oké, rábasznak. Come along now. A királynő meg mondjon le. What was that sound? Who's there? Hold a moment. I'll be handling Augustin's escort from Őt ismerem. De hogy intézett a kíséretet, te fajankó. Foul brigand! We shan't allow Sir Augustin to fall prey to the... There's no need for theatrics. I know you're... Ah, here's a surprise. We met at the tavern, remember? Ja, azt mondta, hogy döntöm Fair kell. warning, cuz
This craven isn't worthy of your trust. He speaks madness. Subdue him at once, ere he injures our noble charge. Várjál, meg a végén kiderül, hogy ezek vannak beöltözve katonának. Why, if 'tis and Sir Ragnar from the tavern. Now two parties ask our way. Which is the more deserving? The right to decide is yours alone, Master. Ó, bassz meg, de utálom az ilyet. És mi a szar legyen? Az a baj, a mentés el fog menni, teljesen mindegy, hogy kibe bízok meg. These faces have grown mightily familiar. Our combined might is a force to be reckoned with. I say, we forge on together for as long as we may. Today's just not my day. Oh well. Till next time. Follow after me if you can. Succeed, and I'll share the truth of all of this. És ez most... Az ki... Mi? The decision is yours, Ryzen. I trust in your judgment. Hát te mit keresed? Hát majd beszarok. Sárkány. I shan't suffer such a thing. We are our master protocols. No others. Unmasked. It seems we have enraged our foe. I must admit that it feels wonderful to strike through. Most érdekes volt. Üldözd Rakhát. Csak végeztél a sietősen visszavonult Sir Augustinnal a nyomában. Érdekes, mert a Sir Augustin az ment magától. Az nem is értem. Mindegy, megyünk utánuk erre. Én is kíváncsi vagyok, hogy miért. We shall have to think long and hard about what to do with it. Az biztos, hogy erre mentek, azt láttam.
Ó, hogy bazzi, nincs nálam lámpás már megint. Olyat elfelejtettem kiszedni a izéből leltárból, nem baj. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. Let my magics grant you an elemental boon. There are one or two places of interest nearby. I could tell you more about them. Master. Master! Itt vagyok, gyertek! Master! Can you hear me? Hallak, Are you hallak. unharmed? Pray, seek an exit. Keressünk I shall search for a way kijáratot. to rejoin Ez you. nem lesz nehéz. We meet again. I go where the wind blows and the coin flows, cuz. Hoy there. I take it you lost. You seem to have fared better than I did. I took the fall for Augustine, only to find myself waist deep in monsters. Still, so long as he escaped, I'd wagered that makes this a job well done. Speaking of, I was to tell you the truth behind all of this, wasn't I? Angel úr, köszi szépen a tier 1-es feliratkozást. Köszi. I'll be glad to oblige you, of course, but we ought to get moving first. What say I explain while we search for an exit? Na, mit magyarázzál? Az igazság, hogy én itt már semmit nem értek. De, ja. Várjál, nem erre kell menni? Nem erre megyek. Egy is le lehet jutni. Köszi szépen, tényleg. Pofával estem, mint a zsíros kenyér, így kell kijutni innen. Csak a fogaim törtek ki, amúgy semmi baj nincs. Time to get to work. Kalapácsot jobban szeretik, mint a kardot. Not bad. From what I've seen of your skills during that mess in the tavern and today's business, I can say you're really some, and my word ought to carry a fair bit of weight, considering my reputation as a warrior of unparalleled skill. Turns out, as a sellsword proves himself, the list of those who can afford his services grows shorter and comes to be written in finer ink. Kíváncsiak, mit tud ez egy csóka? Makes for a duller life, though I can't say I've any complaints about the weight of my pockets. Still, I hunger for a real battlefield, where a single misstep spells death. I'd not say no to a fight with you. Let's have at it when I'm all healed up, eh? Mayhap, I'll not give you a choice in the matter. I'm not sure what's brought me here. I suppose I'll have a few drinks and hit the hay. That escort mission was a trap concocted entirely for your benefit, you know. It was supposed to give those responsible a means to incriminate you. Ja, értem! Szóval ez csapda volt. Akkor de jó, hogy nem támadtam be. Augustine is no fool. He had his doubts about his summons to Vermin and hired me to watch over him in an unofficial capacity.
So I looked into the cart that would be escorting him, and lo and behold, I found your name. But 'twasn't on the list of hired guards, oh no. Rather, your name was on the list of persons to be on guard for. In short, you had been called in to act the part of the culprit. Mark my words, if you'd carried on with them, Augustin would have been slain, and you would have been held responsible. A kurva. Hát látjátok, és ezt, hogyha mondjuk ott most elkezdett csatázni, leütöm, azonnal ment a játék, és buktam is. You'd not have stood a chance against all that if it hadn't been for me. Aye, methinks I've earned my pay this time, and then some. I protected my charge and got you away from the scene without your being branded a murderer and thrown. Now all that remains is to escape this place. I expect we'll find a way out soon enough, if we only press on. Still, I've got to wonder where this craven plot came from. One thing's for certain, you must have powerful enemies in... But why? 'Tis not as though you're the arisen true. Nem mint te lennél az igazi fel, pedig az vagyok. What? Tis a small world indeed. You've piqued my interest even further, cuz I've no business here. Best I hit the road. Na, oké, megtudtuk az információkat. Right, let's press on. Judging from the flow of air here, the exit can't... Na, azt mondja, hogy merre van az a kijárat. Elvileg erre. Ez egy új hely, itt nem is voltam még korábban. Beszerás. Menő ez a hely. Well, this is a right awful place to be cut short. Név kötelez. At least you made it out all right. Don't worry, cuz I'll be fine on my own. Hát ugye itt le van fordítva, de egyébként Arisennek szólítják. I can't afford to die here. We haven't had ourselves a real bout yet. We'll see each other again. You can count on that. And when we do, you'd best be ready for the... Na, egyelőre 12 000 aranyat még én kaptam, azt mondjuk jó üzlet. I do hope you encountered no trouble in the cave. 'Tis done. Na kérem. És most hol is vagyok? Várja, milyen küldetés jön? Vissza kéne mennünk a izébe, lehet megint. Mi a várba? Mi a szart kéne csinálni? Ó, várjál csak. Ez mi? Lehet vissza kéne mennünk a várba, vagy nem tudom. Gondolom megint majd kapni fogok valami küldetést. Ice's sting is yours to wield. Master, if ever your pack grows... Nem. Mi ez a rohadt csak ógre? Vagy ork, vagy mi a szar ez?
Az a baj, basszus. Most nem tudom, mihez kéne kezdeni, mert ugye még egy a fősztorihoz köthető küldetésem van most jelenleg, az pedig ez. De vizsgáljátok meg a levelet. Ugye ez megint valakinek kell találni valakit, akinek majd odaadom ezt a levelet, de fogalmam nincs, hogy ki lesz az. Az igen. Azt medence csonton vertem. Úgyis jó. Az fájni fog, csak szólok. És pont felkelt, baszki. My magic imbue your weapon with the fury of the elements. Well fought, Arisen. Keep on like that. We'll be done here soon enough. A resounding success. Na és bejövök ide. Ez ugye a határos izé lesz. Feast your eyes on this. Ilyen messze kell még jönnöm. Itt vagyok már mindjárt. Ügyes legyél. Ebben a páncélban már meg se érzem igazából, amit csinál, amit vakargatnának. Without me for a moment, Arisen. És kérdés az, hogy visszamenjek innen az évvel szekérrel a fővárosba. Ez, amit nem vágok. Nem tudom, mi lesz a következő lépés. An ox cart ought to make our journey easier. They can be most convenient, though they only... You are in need of heat. This ox cart will not take you anywhere till I've had my due. Na, menjünk vissza. What the? Útközben meg ne támadjatok, léci. Suppose things can always Oh. Here, an enchantment of cold to freeze our foes. Nicely done. Ez mi a szar volt? Jaj, ne! Húzzuk az időt, nem bazd meg!
Hát ez kurva jó. Istenem, miért kell ezt az időhúzást még bele? It was hard won. We've made it then. Hát ezt tudom, akkor még oda se gyalogoltam volna fel, hanem rögtön teleportálok, de mindegy most már. Ura volt. There are one or two places of interest nearby. I could tell you more about them if you like, Master. Welcome to the... We serve all manner of fine ales here. Shall I pour you? Always a pleasure. Na, beszélgessünk csak, haver. You have my fullest confidence. You have my gratitude, Your Majesty. 'Tis most valuable. So pray, exercise the utmost. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? The permit is intended for a beast. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? Do not forget that we... Nem tudom, hogy hol jön a következő lépés. Az itt a probléma, mert az előbb itt megszólított egy őr, ugye? És ez most nincs. Ó, bassz meg. Na most ilyenkor mi van? Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. Jöttem Batába, hát itt megszólít valaki, quest miatt, vagy valami lesz, mert most nem teljesen világos, hogy mi történik. Do you know how long you'll be? I only asked so that I might adopt the most effective stance to recuperate. Lehet ezt a kristályos küldőt kell csinálni, de azért elég ilyen mellékküldőnek tűnik. Phases. Now there's a man whose nature begets mistrust. Oké, és ő hol van? Hol a Phases? Várjál már. Őt keressük. Halt! Entry beyond this point is only permitted to researchers in the laboratory's employ. 'Tis clear at a glance that you are not one of them, as you do not wear the provided uniform. I've got my eye on you. Do not dare to think that you could slink your way in. Előfordult, hogy itt van bent. Aha. Na várjál, az jó is lesz akkor. Na most felügyeljék, kisfiam. Vagy kisanyám. Már benne is vagyok. There's been word of a... Indeed, the beast turned a group of soldiers to stone with but a glance. As
As it so happens, I once read of a mythical account held that even when the monster was slain, a curse that not even death may erase. 'Tis a harrowing. Itt lesz valahol szerintem lent az a csóka, akit keresünk, az a Fézeus vagy ki. Aha. Ez itt egy sárkány. What was the missive that just arrived? Oh, you know. The usual. From Vermont, bound straight for the archives. Not to be opened. Another one? What is the director up to? Well, never mind that. Did we get any other deliveries today, perchance? Surely you're not expecting another one of your love letters. Why, just the other day, you were warned not to use this address for personal correspondences. You really mustn't be so imprudent. Need I remind you that if word of our activities here was to get out, we could be shut down. Yes, yes, I'm well aware of that, thank you. Now come, enough gossiping. We've work to be getting on with. Hoppácska. Tessék, meg is van a levél. Megtaláltad a kézbesített levelet. A kurva életbe. Na ez a lényeg. Itt azért meg körülnézek. Nehogy már ne. Hát találok itt még valamit. Ohó! Itt az öregnek a laborja. Oké, na, meg vagyunk. Vissza kell mennem, akkor így folytatódni fog a küldetés. Fasza. Itt szépen kimegyek. Itt se lettem volna. Is this where you've been all this time? It is rather far from where we agreed to meet up. Do take care not to stray so megpróbálom megoldani a krösszekérrel a visszautat, mert nagyon gyorsan el fog fogyni így a teleportkövem. Azt nem biztos, hogy szeretném. Come to think of it, we've already found what's needed here. It should be in one of our packs. Itt hova megyek? Ó, bazzeg. Tudod mit, leszarom. Azért van. Mennyi van még belőle? 6 darab, jó van, elég az. Fog kell itt bohóckodni. Oké, beszéljünk a Svennel. This ladder looks sturdy enough to climb. After you were risen? Apologies, Master, but you will have to do without us for the time being. Bevágódok ide gyorsan. Ezért okosba kell menni.
Várjál már. Nem ez lesz az. Egyel feljebb, ugye? Na, most vagyunk itt. Glad I am to see you well. I've been wondering how you were getting on. Have you learned aught of the intent behind? Itt a levél, nézd meg. Twould seem my mother has joined hands with a Batali researcher to achieve her purpose, which, according to this missive, is to arrange things so that I might rule the kingdom. But I don't understand. Vermont needs no consul. It's found its ruler, its sovereign, pretender though he may be, to say naught of you. Does she mean to remove you and the false sovereign both from the picture? Is that what is meant by this tragedy? 'Tis a frightful thought, yet we are in a much stronger position for having learned of it. You've my gratitude. Gyerek, az tök normális. I now know what 'tis I must do. Oké, 20 000. Oké. Fassa, és most? Mi a folytatás? Ne cseszetek ki velem. Hűha. Csináltam ezt a questet is, de fogalmam nincs, hogy mi a folytatás. Such quietude is a blessing. Valaminek történnie kéne. We shall have to find a way to reach it. My fullest confidence. You have my gratitude. 'Tis most valuable. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? The permit is intended for a bistro. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? Do not forget that we work. Ez fura. Nem megy tovább az egész. Welcome to. We serve all manner of fine ales here. Shall I pour you? Come back anytime. Got something for me? Na ilyenkor mi van? This ox cart's bound for Mel. I'll need to see some coin. Nem. Melfele nem megyünk. De hogy megyek Melfele? Visszamenjek izébe. Lehet, hogy meg kell nézni ezt a küldetést, ami itt van Batál szélén. Hadd nézzem. Ez az-e. Ez egyszerűbb lenne, hogyha lovaskocsival felmennék oda.
Mert más questem meg már nincs is. Úgyhogy ez így itt ennyi lesz. This ox cart, I'll need to see some coin before I let you on. Gyerünk. Csak útközben ne támadjanak meg. Aj. Let my magic draw you an elemental boon. I knew you would prevail on this one. Would seem I've some catching up to do. No matter. We're still in the fight. I hope you weren't expecting mercy. Persze, hagyjatok itt nyugodtan amúgy. Ezt nem hiszem el, bazzeg. Na, annak soha nem lesz vége. I shan't let them harm thee. Annyira nem adja nekem ez a szekértámadás. Ugye még a játék elején ez tök fun volt, de most már annyira nem az. Az első egy-két alkalommal tényleg így bejött, hogy van ilyen, de most már ez ilyen full kioffol. Hogy nem tudsz haladni. Na végre. Kíváncsi leszek egyébként, hogy most mi lesz a folytatás. Megpróbálom ezt a kristályos küldit még, hát ha ez beleszól itt a főszába. De egyébként más küldim nincs. Ez a vége. Valaminek történnie kell. There's a ladder here. Perhaps new discoveries await us above. Valaminek itt történnie kell sürgősen. Na nézzük csak, hogy hova kell mennem. Ide. Ide. Oké. Ott lesz valami boszorkány vagy ki. Vagy jósnő. Megérkeztél, jó van. Persze, menj arrébb, mire izé van, becsarcú.
meghallottad az ugrás helyből, haver? Oké. Ezek megálltak a szekérrel megnézni a fájt. Édes Isten. The remains of an ox cart. Do the fiends of this... I shan't allow any further harm. De szerencséd van, haver. Egy hitből majdnem le tudom ütni, hogyha eltalálom. There, master, a hobgoblin. Hobgoblin. Treasure chest in this area when I explored it in other worlds. Shall I lead the way? Azt mondja, merre? Ki kell mennem ott? Ah, tovább. És akkor elvileg ezen a bevezető úton kéne bemennem. A battle avoided is a battle won, I suppose. Little does our foe realize how narrowly they escaped death's touch. I quite agree. Szar ez. Jaj, ott bújkálsz te is. Gyere ide. Ugorjál. Mutasd. Itt vagyok, gyere. I see no merit in hunting down such ravens. Ide ugorjál, itt vagyok, de nyomorult. Azt mondd el a hajót. Jó. Másodszor is. Így, ez fájni fog. Magához tért.
Persze te. A mágus már rég le kellett volna cserélni. Vele akkor a szintben van, mint mi. Mit dobál ez dinamitot? Na, ide kellett jönni. Gyorsan beszélek a Jóssal. Mi a helyzet? Valamit mondjon már. Na, szerintem ez viszi tovább. Na, ez ő tudja, ki vagyok. Oké, mondd el az Istenek útjának titkát. Honnan tudod, hogy én vagyok a fel? I simply do. The life force of the Arisen is wreathed in a warmth, and I am able. Such is how I came to know of your arrival in this world, Arisen. Wherever you go, it is a most useful ability, as I'm sure you will agree. Of course, it ills you. Loath as I am to admit it, I know little of the artifact of which you speak, though I shall tell you aught I can. I sense a land soaked in warmth. A warmth akin to your own, Arisen. To that of the power, yet it now lies many fathoms below the surface of the sea, in a place unreachable by mortal hands. Though 'tis strange, for I sense also that this warmth grows ere near. 'Twould seem a path will be open to you in time, allowing you to venture into the heart of this warmth, so like your own. Perhaps he who was dragon-forged can tell you more. Seek him out in Har village, if you would learn from him. Har faluban. Na menjen már. Oké, akkor ez lesz a továbbjutás titka. Oké. Térkép, és hárba kell átmenni, ha jól értem. Tehát megint teleport. Nincs ennyi teleport ki a világon, bazik, amennyit el kell használni. Jó, nem csak viccelek. Van azért. És akkor oda megyünk a... Átment oda az sárkányos csóka. Na nézzük. Seem to have arrived without issue. But are we safe here? About time you came along. I've a special tale to share with you today. Or so I'd like to say, but it is getting rather late. Best spend the night. We can talk again come the morning. De szórakozol velem, öreg? Ah, good. You're awake. Look to the sea, my friend. Hard to resist setting out in one's boat with fair... I've told you about the sunken temple in the middle of the sea, haven't I? I'm quite sure I mentioned it. I spoke of the man who resides there. He was such a worthy ruler in life that his armies safeguard him even in death. As he himself would have it, he was once entrusted with the task of watching over this world from the heavens above. Yet he tired of his duty and abandoned his perch in the sky in favor of founding a small kingdom on the ground. Alas, though he was a just and goodly ruler, there is not a single person alive who remembers his name. Oh, it sounds unfortunate, but if you ask me, 'tis all a matter of perspective. It can be a blessing to forget. I should know. In all my long years, I've never forgotten a single thing. I remember everything. Would that I could forget some of it. A lie it may seem, but a lie it is not.
I speak only the truth, as you well know. Come see me again if it pleases you. I've tales aplenty to share. Ó. Ja, hogy megnyílt egy új ilyen rész. Hoppá, és akkor innen lehet bemenni, de menő. I'd ne'er seen the like. I'd not known there were ruins in the depths of this cavern till the path appeared. It was magic, methinks. I should have liked to investigate if the place hadn't been crawling with monsters. Jaj, vágj ezt! A barlangnak az alján volt egy ilyen rész, ahol a keresztül volt dőlve egy oszlop, nem lehetett tovább menni, akkor az ott lesz a bejárat. At any rate, I'd best report this discovery to my commander. I only pray naught great. Mi? Messze nem sikerült mentett létrehozni. Lying in wait for us. But we shan't find out what 'tis unless we press on. Right you are. Mayhap 'twould behoove us to investigate. Kommenger, aha, az lesz ez. Na, itt folytat, megyünk is befele a barlangba. It appears aught has occurred therein. I know not what to say. Aha, és itt kell átmenni, király! Let my magics grant you an elemental boon. Hoppá! Discover 50 dungeon. Ez jó hangzik. Bazd, mekkora ez a hely. Oké. De lehet, hogy a lámpa nem ártana. Kifogyott? Persze, hogy kifogyott. Nincs nálam valami tudsz, amivel meg tudom... Ej. Meg kéne rohasztani a húst.
Vagy egyszerűen csak el... Ott van, basz. Ezért mondom, ne szórakozzunk már velem. Na. Úgy. Kész is az olaj. A cave. Shall we proceed into the depths? We'd best be prepared to make our own light before we proceed. Of course. Na mit találok itt? So, another comes seeking to inter me. Ki ez? Yet your wicked schemes will avail you not. Time and again have you sent unto me your minions. Yet repel them I have, and so I shall anew. Why do you not draw your blade? This battle shall be o'er before it has even begun. Úgy látszik, csatázni fogunk, vagy nem? You seek not my death. Gyelő. I am Rothas, founder of the kingdom of vermin. Ő volt az alapítő királyságnak. And you az tök érdekes, mert ez egy beast. Tell me your reason for coming here. Istenem, titkát keresem. God's way. E'en from these depths I have beheld the Batali scuttling about. Gaps a baleful, maddening act to transmute the fractured souls of Arisen into such frivolous baubles. Aye, that which you seek is a soul much like, yet rarely will you find one intact. For splinters are all that remain of those pitiful Arisen who were bade come here by the Watching One. The flesh may rot, the soul fragment, and 'twould seem the Batali seek to augment this power through their perverted arts. Yet 'tis folly, the frolicking of children. Such a trinket could ne'er hope to fell the dragon, let alone the watch. I know little of your intent, but I sense in you a powerful will that urges you towards fulfillment. I shall grant you this blade. It too is the soul of an Arisen, mine own, in fact. Alas, the ages have taken their toll. 'Tis as withered as mine own flesh. Yet, mayhap, the Batali's profane. If that is what you seek, Arisen, then go on to their stronghold. I believe 'tis there you shall find the mean. Na. Kapunk valami erőt. Tompított. Micsoda? Ja, ez valami quest item lesz. Aha, ott is van. God's Bane penge. Hú, ez menő volt. Találunk itt még valamit? Nem ártana.
Nem, ez kell nekem-e. Egy új Isten út, és akkor vissza kell mennünk Batába. Miért? Ambrosiusnak át kell adnunk ezt a izét. Ó, itt egy láda. Na, még egy teleportkő, akkor jók vagyunk. Onnan jöttem, viszont akkor itt még van egy járat, ezt megnézem, itt még valami lesz. It seems to be in working order. Mayhap we lack aught needed to activate it? Ez mi? Perhaps we've already found something we could use. Let us check our pack. What? Ez egy lift. Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. Stay with me, Arisen. Wait a moment. You have no need of my assistance at present, but I shall be ready to render aid at a moment's notice. Itt is egy láda. I've just had a thought. Who could have guessed? Ó, ez egy mágus köpeny? Az hát. Ha? That so many who were once arisen yet live. Though they are arisen. Let my magic consume your weapon with the fury of the elements. Saying the creature was carrying something. You truly are formidable, Arisen. Józanak alig van HP-je, mindegy. Hol a francba vagyok? Bányászink. Munkásnadrág, nem valami biztató. Bőséggyűrű. Nem az a bőséggyűrű. Mérsékelt maximális súly, az biztos erős. Ja, hogy bent vagyok a romnak a... Aha. Ó, az menő. Hát, hogy gyertek ki onnan? Jó, hogy tudja, hogy lesznek még valami nagy ládák. 100%. Ezért lehetett ide átjönni. Szinte biztos vagyok. Ott is van. It was well worth the effort of breaking it.
A végstone az pont mindegy. Na ez viszont már jónak tűnik. Mágikus defense. Ezt át is adom rá szerintem, mert ez fejlesztetlenül erősebb. Mutasd, hogy nézel ki, ányom, gyere ide. Van már valami. Jó, és akkor vissza. Minden gyógyító elixír, az se rossz mondjuk. A kérdés az, hogy van-e még itt tovább, vagy ez így ennyi. De még be tudtam ugrani. You are in need of healing. Allow me. Egyesítő köpeny. Jönnek itt még loot a köcsém, mi ez? Finom szörméből készült köpeny. Nézzük már meg, hogy mit tud. Jó néz ki. Most ez marad. És még erre mindig lehet jönni. Oké, szerintem ennyi. Megtaláltam, amit lehetett. És akkor menjünk vissza Batába. Ó. And here we are, in the blink of an eye. Shall we take stock of our surroundings? Véletlen fel is téptem a kristályt, nem baj. Bár dehogy nem, hogy ne lenne. Lerakom, mert aztán meg. Port crystal is set, but we'll have need of a ferry stone. Oké, hova kell menjek? Hadd nézzem. Elvileg azt írja a játék, hogy ide valahova. Volsz bent Ambrosiusnak. Jó, adjuk át. Have no fear, Master. I'll fare all right without you for a little while. I suppose all we can do is wait. Elvileg itt az Ambrosius valahol. Itt van-e? No, this is all wrong. What use are pitiful fragments such as these? What we have achieved is sufficient to sway the pawns. But when the time comes to fell the dragon, I fear it may not be enough. Lord Phasus Ó, adj csak ide. Mi van itt? Ó, hát ez egy minden klasszra jó fejvédő. Mi marhaság, Istenem. Még stone szilánk. Ah, a new hand, are you? Have you so...
Why? 'Tis an Arisen's. This is incredible. But why do you possess such a thing? Where did you obtain it? No. Never mind. All that matters is this. With this alone, I shall be able to craft a superior godsway, the finest of all created to date. I must make haste that I might deliver it to Lord Phasis even a moment sooner. But wait, no. I have not the worm's life crystals to restore it. Confound it all! Engedd meg, hogy összegyűjtsem neked. Oh, don't be ridiculous. Do you even understand what you are offering? Worm's life crystals can only be obtained from drakes. Igen, se van nálam raklappa. I suppose I am in no position to decline. Even if 'tis. Lord Phasis is satisfied with the God's way as 'tis, you see. And as I can expect no support from him, you can expect little. Though Mennyi kell I neki? suppose 'twouldn't do to send you away entirely empty-handed. Feel free to take what you require now. As I've said, worm's life crystals can only be obtained from drakes and their all the better if it happens to be a lesser dragon. You would be solving two of my problems. You've returned. Have you obtained any worm's life? 15 darab, te puha pöcs. You have. Incredible! That is no small feat. I must admit, yet here you are. And this is I shan't delay. Come by again tomorrow, by then. Jaj, most nem kell még egy napot várni, minek? Kész vagy? What is it? I thought... Rohagyj meg. Zártak itt az időt. Egyedül csak én dolgozok. Good to see you, Master. Oké, gyorsan le kéne telepedni, vagy nem tudom. Kell várnom egy napot. Pray, allow me to open your chest. Rakhattak volna erre olyan opciót, hogy itt rögtön át lehessen pörgetni. Few are privy to the goings-on in the forbidden magic research lab, even among the Batali. How might I be of service? Given the state of things, I may have to close the inn ere long. Mennyi? I fear for the future of this nation. 9000. Szarok rá. You shan't hear me complain about. Pofátlanságnak is van határa azért, na. Ajha. Tis a perilous journey I've had, Arisen. A good sleep does wonders. Come, we've much to be getting on with. I hope you slept well. Sárkány tekintete, mi a szar?
Azt mondta, hogy ez meg feljelöl, mondjuk, ja, valószínűleg feljelöli a sárkányokat, ilyet se láttam még. Na, elvileg most már lehet menni a küldire vissza, remélhetőleg. This ladder looks sturdy enough to climb. After you, Arisen. A band of knackers. Do you know how long you'll be? I only asked so that I might adopt the most effective stance to recuperate my strength. Na, remélem, hogy most már ennyi idő elég volt neki. Jó, fasza. Oh, it is finished. The result is even more sublime than I'd hoped. I must deliver it to Lord Faces. De hogy kell átadnod? Though, mayhap. Now, I cannot leave this in your hands. I may not be fleet of foot, but only I can do this. Miről beszélsz, kisfiam? Wait, I've changed my mind. You take it. Deliver the blade to Lord Faces. You won't reach him in time. De hogy adom át? Go now. Make haste from Moonglint Tower. Holdfénytorony. There your journey will come to an end. One way or another. Erősített istencsapás penge. És ez még mindig csak küldetéstárgy. Jól látom. Itt van-e? Na hát akkor go. Hova is megyünk? Hadd nézzem. Ez kell nekem. Az őrző gigantikus. Most fog kinyílni a kapu szerintem. Wait. Ez nem több megoldásos? Úgy látszik, hogy mégiscsak oda kell mennem. Jó, akkor menjünk oda. Na nézzük. Are we leaving already? Bother. I was just getting warmed up. Is as welcome as fine ale. Wonder if it's too early for dinner. Belecsukd ezt a rohadt, becsukja a kaput. A popám leszakad.
Ez az a baj, hogy szerintem vissza is csukta, de nyakon vágom. Na vissza hát, persze, hogy visszacsukta. Nyisd ki ezt a kaput, mielőtt nagyon nagy bajok lesznek, jó barát. Ja? Oké, bemegyek én is. Dehogy is, csak kirontok, azt jövök. Ez nem néz ki jó. Tis unfathomably enormous. I dare say a cyclops would be as an ant beside it. Nem tudom, de az így ballag oda kifele a partra. It ought to be stopped, but it doesn't seem likely to heed our commands. Na, buffot ide. Bianca, buffot, basz. De ne ezt. Nem azért tartalak, ha. Ez már jó. Ez a hogy rohanjunk ész nélkül marha gyorsan buff. Így neveztem el. Legalább tudok most használni ezért, mert ugye amúgy... Spuria. Na. Várj, ezzel most mi a szart kell csinálni? Kicsit nagynak érzem ezt a dögöt. Ez nagyobb, mint a sárkány. Jóval nagyobb. Na, csak hárpiák, most menjetek támadni. Ott az ellenfeletek. Azokkal is itt bohóckodni kell szerintem. Nem mindegy. Vét, mi is konkrétan a küldetés? Let us see what you're made of. Let my magic grant you an elemental boon. Ez most mi a lószar? Hát de ez jön. Az anyádat. De királyulna ezt ki, hallod? Lord Phases, 'tis not a foe to be faced by those hoping to see the morrow. Mine's not the stone puppet then. We move. De laza vagy. Hát tényleg ellenségek leszünk, ahogy látom. Itt nagyon meg van keverve ez. Simply to deliver him to the tower, eh? Suppose I would have expected a catch.
Hát de várjál már, haver, és ja, jó, semmi. Megoldom. Némi futással. Folyamatosan futni kell. Őt nem. Hát ja, mert ő ilyen szobor, gondolom. Vagy valami mechanizmus, nem tudom. Most az a baj, már elveszítettem a falat, mert most így már nem tudom kinek a oldalán állok. Már eddig sajátom én álltam, meg ugye Vermundba segítettek, hogy ugye én vagyok az eredeti Ryzen. De most így valamiért questbe csak az van, mint hogyha az ellenségnek kéne segítenem, ami fura. De gondolom majd minden megvilágosodik egy idő után. Várjál, ráadásul, ha jól látom, hova kell mennem? Oda. Régen szembeszállnék vele itt is egyébként a parton. De jön nagyon, azt látom. Gyanítom, hogy most kicsit... Gyanítom, hogy itt most arról van inkább szó, hogy a szükséges rossz együttműködök addig, amíg én célomat szolgálják ezek a rosszak. De majd kiderül, nem, tényleg nem tudom. Mennek le a romokhoz. Come to think of it, was there not another task we were to see to somewhere nearby? We'll make our way there in time. As to whether 'twill be sooner or later, that is for the Arisen to decide. Nem teljesen értem, hogy mi történik amúgy itt, hát... De várjál már, hát ez fasság, hát ide... Várj, most nem kell legyőzni ezt a nagy dő? Ezt gyerekek, nem vágom azt. Olyan, mint hogyha hiányos lenne a küldetés. Shall we try jumping down on it from on high? Very well, if one must. Ezt felét nem értem ennek most.
Mondjuk itt van egy csomó ballisztám, úgyhogy valamit azokkal kell majd később. Aha, szerintem oda kell mennem, és valami lesz, majd visszaküldenek, hogy állítsuk meg ezt, én szerintem. Mert ugye elég lassan gyalogol befele a dög. Hát egyelőre a questet követem. Egyelőre azt látom, hogy a quest az oda küld be hátra, ergo semmi közöm nincs most egyelőre a dromedárhoz. Madarakat? Milyen madarakat? Ingredients are plentiful hereabouts. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Aha, érdekes. Hát csak akkor a questek-ennek írnia kell, akkor viszont nem jól van megcsinálva a quest. Még mindig most is ezt mondom. Mert a quest az rohadtul nem tesz említést arról, hogy meg kell állítanom ezt a dögöt. Mert nem ír semmit. Ezért nem értem ezt, hogy most ez hogy van összekeveredett, beakadt a script, vagy mi van ezzel. Nem jó a quest, hát baszki. Ezért nem tudok mit kezdeni. Ezt rohadtul nem értem, hogy miért így van. Mindegy. Ura. Konkrétan annyi a küldetésem, hogy menjek a Phasehouse-hoz, ennyi, semmi több. Úgyhogy ezért mondom, hogy nem értem ezt az egészet. Valami olyan szinten van elbaszva ebbe a quest szekvenciába, hogy nem igaz. Ezt azért egy hét alatt illő lett volna kipecselni normálisan. De hát mindegy. Ja, mert itt van közben ez a gyökér. Hát csak ez már lehet, hogy így el lett baszva az egész. Menj már innen, te nyomorú! Nézd meg ezt a balfaszt! Hát beáll és beakasztja a gépet. Istenem, ilyen followereket. The encampment is all but destroyed.
Its ruinous march cannot be allowed to continue. The Gigantus has overstayed its welcome. 'Tis up to us to show it the door. Hát ezzel már semmit nem csinálok szerintem. Nem az a baj, hanem az, hogy a quest rohadtul nem foglalkozik, nem tér ki erre. Semmit nem ír. A quest ezzel kapcsolatban semmit, meg se említ. Ez a bajom. Nem jó a szekvencia. De csak a párbeszédek se utaltak rá, hogy meg kéne állítanom. Most honnan tudjam, hogy ez kivel van, velem, ellenem, kivel? Ugye ennyi. Kaptam egy videót, aztán hello. Nem jó a quest szekvencia. Jó, hát ezt ki is léptem. De most arra vagyok kíváncsi, hogy lementette, és nem tudom, hogy hol mentett. Mert ugye a batáli fogadóba pihentem utoljára 10 000-ért. The Godsway is surely complete by now. Mayhap we ought to pay Lord Ambrosius a visit. Jó, erre töltött be igazából. De nem, ez a quest szekvencia akkor se jó így szerintem, hogy ez fel van építve. Kicsit több információt kéne, hogy adjon a játék. Gathering materials makes for dull work indeed. Nem szeretem egyébként az ilyen szó játékosított megoldásokat, hogy szopjam ki a kis ujjamból, hogy mit kéne csinálni. Nagyon nem bírom. Most azt is mondhatnám, hogy tipre velem van a szobor. És meg kell várni, amíg szétveri a kaput. That does seem to be the... We shall await you here, Master. Some skills can only be Jó.
nice if it weren't so costly. Still a while to go before my shift's over. Some of us get complacent. I train every day. Én azért elvártam volna bazd meg azt, hogy a küldetésbe be legyen az írva, hogy mert csak ennyi van. Számomra ez annyit jelent, hogy futok végig, aztán majd a szobor ez meg oda megy, ahova szeretne. Szóval nem tudom, ura. Egy-két ilyen részt én szerintem egyébként ki kéne javítani. It is unfathomably enormous. I dare say a cyclops would be as an ant beside it. Indeed. And where is it bound, I wonder? Hová kötődik, ja. Meg kell állítani, nem úgy tűnik, mint a törődne vele a parancs. A pónok se tudják hova tenni, azok is azt mondják, ki tudja, hogy kihez tartozik, vagy hogy mi van vele. De onnan ezt le kellett volna szögezni questbe, hogy igen, paraszt fogd, azt öld meg, vagy valami. Mert ez az én találjam ki a játéknak a sztoriát, az nem véletlen, csak egyszer vittem végig a Dark Souls 3-at, pont emiatt, mert nem érdekelt az a része, hogy én találgassam ki, hogy mi van. Ugye ezek a puncher madarak az előbb nem bántottak. Bazd meg, hát az most... I will protect you. My magic imbue your weapon with the fury of the elements. De most haver. Take that! Look out, Risen! We're under attack! I think I get the idea. Nem akarod, ne öld meg, de sokkal jó loot és megkapod az achievementet.
Ja, oké, azt vágom, azt megölöm így, csak az a baj, tudod, hogy akkor berakhatták volna, hogy opcionális a küldihez. Azt így szeretném, hogyha informálnának, mert én úgy szeretek játszani, tudod, ennyi csak, semmi bajom nincs egyébként vele. Csak az, hogy ez megint nem fogóval kell kikényszeríteni a játékból a izéket, a megoldásokat. Ez ugyanolyan, mint a vatak save rendszer. Nem egy questet beféleltem a hülye save rendszerük miatt. Pontosabban nem beféleltem, hanem nem úgy lett vége, hogy én szerettem volna, hogy vége legyen. Dühítő. Ja, te már New Game Plus-ba is végigvitted, de mennyit játszottál te? Na, játszok egy hete azért, de én nem értem a végére. Gondolkozok azok, hogy lehet, hogy fentről a hídról rá kéne ugrani, vagy mi a fasz? Prepare yourself. Let us do whatever we can to slow it down. It might prove futile, but it's better than watching on in despair. Az lesz, mert ez még ide ér, addig lemegy a fél nap. Nyikorog rendesen, nincs beolajozva. Its lumbering frame is riddled with footholds. Should we be bold enough to reach them? And, as fortune would have it, cliffs extend on either side. Shall we try jumping down on it from Na, the másszunk. No coral here. Oké, közben töltsünk némi staminát. Ice and steel is yours to wield. Egy darabig el leszünk. What prodigious size! How could we possibly face such a thing? Look at that, Master! We got company! Ó, bassz meg, ezt nem hiszem el. A Markus az hogyan? Ez fájt egy kicsit, nem baj. Just a short rest. For a moment I thought I'd met my end. Oh, my thanks to you, Arisen. Hogy ebben vannak ilyen lootok, aha. Look, Master. There are cracks in the construct's exterior. Öreg!
I suppose I'll handle this. Might I trouble you? Hol van még rajta ilyen vacak? Mert a Cliff-tel mentek át azért, aha. És akkor itt vannak ilyen izék, na majd ezzel mindjárt oda pörkölök neki, várjál. Van egy csomó ballista. Na. Bazd meg, de nehéz ezt előni, hallod? Kibaszott kontrolleres lövés, soha nem szerettem. Na, azt eltaláltam végre. Az nem volt jó ötlet. Ó, baszki. Engedd már el. A saját izémet, pónomat lelőttem, ügyes volt. Meg kéne menni oda valahogy a karjához, még nem is tudom. Kutya szar. Let my magics grant you an elemental boon. Úgyis erre fog jönni. Lehet felmászok rá. Most, hogy látom, egy darabig itt el lesz. I shan't allow any further harm to come to you. Most mi van? Másszál már. Annál annyi stamina duk, mint az állat, úgyhogy... Itt beállok ebbe a perembe szépen, azt szétverem mindjárt, várjál, figyeld. Meg lehet ezen állni? Szerintem nem. De meg tudok állni, vagy nem? Nem merek rajta megállni, bazzeg már. Csináljuk így. Oké, másszunk tovább, gyerünk. Ügyes vagy. Ó, basszeg, ez mi volt? Ez az, menjél, csak menjél.
Menjünk ide a vállára is. Nem jó, nem jó. Szelnítőt. Lejjebb. Lejjebb. És most. Azaz, itt már jó lesz. Lehet, hogy kicsit még lejjebb mászok. Az. Ez nem jó, ez nagyon nem jó. Azaz. Valaki megint feladta a harcot. Basz meg. Állj már meg! Oké, milyen messze van ez? Leugrok, leszarom. Kibírjuk. Erünk. For a moment I thought I'd met my end. Oh, my thanks to you, the Risen. Egyedül csinálok mindent. Messze. Jó, közben ugye feltöltöm magamat is még. Bazeg ennyit mászni rajta, azt a kurva. Ne! Hát rajta vagyok, hülyék vagytok? Azt a kurva. The moment of victory is at hand. Let us finish this. Na, ott van még a hátán ilyen vacak. Azt csak engedjük el, azt mert... Bam! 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 Bepaszkodj! Ügyes legyél! Meg elvileg hol van rajta ilyen vacak?
Nem is látok rajta a szeménél, vagy hol van még? Nem tudom, hogy hol a többi. Nem látom. Sapkáját kéne ütni. Most. Szerintem már nincsen rajta több amúgy. Látok rajta már sehol semmit. Üssük a lábát. Meg azért megnézem szemből, de nem hiszem, hogy van még rajta. Nincs már rajta több elvileg. Ja, skriptelve van. Annyi, hogy az összes kristály ki van ütve belőle, onnantól kezdve ez így megáll. Mindenképpen itt áll meg szerintem. Érdekes volt. De várjál, miért nem kaptam rá achievementet amúgy? Putting that aside, I appreciate you carrying our heavy items, but do let me know if you need a hand. Arról nem is beszélve, hogy hol császkálok. Now here's out of interest, a ballista. Let us make use of this during battle. I've no doubt it would catch our foes unawares. Hát akkor lényegében ez ennyi. Ott fényes torony. És itt kezdtük a gémet. It would seem the stone puppet has stopped. Have the wounded been tended to? Yes, my lord. Good. I trust you are prepared, Sovereign of Vermont.
Will it really be all right? I'm not about to be charred, am I? Fear not. You are in no danger. Szoverén a Vermont kutyának a fülét. Tudod, mit irányítasz, te haver? Szóval igazából az egész csak a hatalomról szólatok szerint, a hatalom kell neki. Ennek a izé kell, a fickónak a sárkány feletti hatalom, a nőnek meg a vermundi királyság irányítása. Gondolom én. Legalábbis nekem ez jön le. What is it? Has something happened? You ought at least rest for the evening. There should be a spare bed in the lodgings yonder. Only don't go rushing off before you're ready. Take it from me. You're better off resting while you have the chance. Ja, ezért miatt mondja, mentés miatt gondolom. Sets my thoughts down dark paths, this place. Tudta annyira, pont most akartam kimondani, biztos vagyok benne, hogy le fog szakadni. És ahogy ki akartam mondani, már szakadt is le. Lotto 5-ös, nem? Ought we to meddle with this mechanism? Why, the decision is yours, Risen, naturally. We pawns will be ready for this one, whatever happens. Nem engedi használni a tárgyaimat, ne szórakozzatok már. Ja, mert átvezető van azért. Gyanítom, hogy csak a liften van így. Well now, I'm a lucky man. Thought I was waiting here for naught. But when someone finally does come along, 'tis you. I've always wanted a real fight with you. One on one. Oké. A kopest előcsípte. You're not holding back on me, are you, Sir Arisen? What? It's Sir Ragnall, Master. We've not heard a whisper of a man's in the garden ways of the There he stands. He seems to fire about. You ought to fight him alone. We shall await you here. It was a rotten life. I'm not sorry to see it end. At least I went out fighting. Azt hittem, ez valami mocskos kemény gyerek lesz. You have bested Sir Ragnall, Master. An incomparable feat. Jó. But we cannot revel in your triumph. We must press on. You have my support. Hát de most megint meglepődtem.
Ugyanolyan aréna, mint amiben küzdöttem a félig lerombolt aréna a sárkánnyal. Neki jó van. Fogjuk rá, mi? Várjunk csak. Gyertek csak ide. Ezeknek annyi a max HP-je már csak? Van baszva. Kibírják. Az én HP-m a lényeg úgyis. Dragon, heed my call. Your will is mine to command. Curses. This arrival of the true Risen is most inopportune. Sovereign of Vermin, the ritual must not be disturbed. Let not the Arisen approach. Ez most komoly. You can manage that, I trust. Egész utam során több ezer ilyen barmot püföltem szét, és több tényleg azt gondolom. Várjál már, bassz meg. Erősek vagytok, haver. Mi a szar? Amúgy miért nem láttam a karakteremet? Fel tudok kelni? Köszi. Jó, egyesével üssük őket lefele, mert látom, hogy a parasztkodás. Na most mágus hozzá, gyerek! De itt már nem fogsz felkelni. Mondtam, köcsög. Rossz irány! Úgy. Az anyádat csapkodod. Your efforts are for naught, Arisen. Most el lett baszva? Now, simply watch as this world's hollow and fruitless order is remade by my hand. Most ezt nem értem, bazzeg. The ritual is complete. The dragon comes. Mi lett volna, ha nincs nem aktív az egy gyűrűm, amivel nem tudnak staggerelni, akkor elszállok, vagy mi? Behold! The Royce Dragon! By my power, the dogma of dragons is unmade. Már lehet, hogy több végkifejlett van, lehet, ha előbb leverem ezeket a patkányokat, akkor más ez a folytatás, nem tudom. We must all be freed from the vulgar order wherein the dragon's existence determines all. Na várjál, jön az enyém is a... Akkor nem, ez direkt ilyen. Greetings, Arisen. Hast thou summoned the resolution to face me? Then answer me this. Why dost thou fight?
Is it to reclaim thy flesh, thy stolen heart? Azon már túl vagyunk szerintem rég. Or is it to reclaim thy throne? I offer thee a choice. Grant unto me this life in my claws, and be gone from this place. Or stand and fight. Hello, Járfan. Pitiable Arisen. The time for thou to make thy choice is come. Show me the path thou wouldst walk. Go, and thou shalt live to claim thy coveted throne. Kutya faszát. Pofán verlek úgy, mint a lovat. Megmentem a kapitányt, az volt a legjobb arc az egész játékban. Szarok a trónra. We must fulfill our charges. I as the dragon, and thou as the Arisen. Climb upon me. We shall depart for our true battlefield. Thou wishest to dismantle the world's will, just as I do. Yet dost thou know what awaiteth the world, should it meet such a fate? Would become a fleeting, fragile, vacuous thing, bereft of the cycle. Naught would be born into its save chaos, great and terrible. Surviving in such a world would be no simple matter. Várjál, itt lehet érezni a szívdobbanását. Ez az enyém. Várjál csak. Várjunk csak, le lehet mászni rajta, a hasához. Nem értem. Most le lehet mászni a hasához? Ah, le lehet. Erre vártam. Én kéne használni. Hát bazeg, így most honnan tudjam, hogy melyikre... Bazeg, ez a fordítás, ez nem volt jó így. Aja! Bazeg. Tell me, Arisen, what is thy desire? Is it to slay the dragon? Jó, meglátjuk, mi lesz belőle. Thou needest conflict with the mighty world.
Ja várjál, itt van a csapatom. Bassz. Ezt most kapta. Ezt is most megérezte. Előbb lett húzva. Now thou wilt witness my true strength. Time for us to meet our fated foe on the field of battle. Is this to be our end? Or a new beginning? Come, Arisen. Csúszóra ment, nem volt jó. Here, an enchanted bow to freeze our bows. Többet kell rajta ejteni, hogy... No mercy! Leave this to me. I'm distracted. Ó, batták, későn egettem el. Nem baj. Utolsó ütés. Te menj el, köcs. Amuse me, demonstrate thy will. When the heart is exposed, that's our chance. Understood. Douse the flame before it is too late. Fall back, and I will Utolsó. my magic. Wait a minute. Thou hast trained well, Arisen. This flux of heart is in sight. Strike well! Now, Master, give no quarter. Alas, I am Ősz. but heed this, Arisen. By will alone doth the world
Nem fajta megoldás volt, mert már a repülés közben is lehetett volna szúrni, vagy magamat, vagy őt. Jó volt. Na, most van vége. Kösz. Mert nincs hang. Na ez most már az eredeti koronázás. De laza. És ennyi? Várjál csak. Why do you pursue me, Arisen? You have fulfilled your charge, are you not satisfied? Seek you greater status? Perhaps to rule the world entire? It is power you desire, you need merely spy out the path. Your choice is thine, Arisen. By thy will alone can the course of the winds of fate be altered. Ó. Jó, valószínűleg akkor ennek itt a vége. Ne, ez csak itt is itt van. Kíváncsi vagyok, hogy itt mi lesz. You would still resist your fate. Understand you the folly of such a decision. Even the beating of your reclaimed heart was born of the great will of this world. Yet you would abandon it. Everything in this world, all that you have come to know as reality, is the creation of the great will. Should that will be lost, no mortal being could survive. However, if regret yet assails your spirit, then perhaps you should reaffirm your choice.
Witness with your own eyes, or through the eyes of another, the fate of this world. Thou wishest to dismantle the world's will, just as I... LOL! Itt meg lehet nézni az endingeket akkor. Akkor ez csak ennyi. Jó, részemről akkor ez, én azt mondom, hogy szerintem vége. Úgyhogy srácok, köszönjük, hogy itt voltatok. A holnapi nap már majd folytatom tovább a szamurájos játékot. Ezt meg hát akkor befejeztük. Na, jó pít mindenkinek. Jók legyetek, sziasztok!